Hare Krishna, everyone. Hare Krishna mindenki. So welcome back to the Śrīmad-Bhāgavatam series. Szeretettel várunk benneteket be, vagy üdvözlünk benneteket a folytatásnál. I was just counting, the last session was on September the 17th. Szeptember 17-én volt az utolsó találkozónk. And today is January the 14th. És ma meg január 14-e van. So it's almost 4 months. Tehát majdnem 4 hónap telt el. Time flies. Hogy repül az idő. But it's been a very busy period. I was away for various reasons. Persze én nagyon el voltam foglalva, különböző okokból utaztam. But we are continuing with the third canto. De folytatjuk a harmadik énekkel. So you may remember we had 2 sessions on this third canto. Ha emlékeztek, a harmadik énekből eddig két találkozónk volt. September the 10th and September the 17th. Volt 10-én és 17-én egy. And so today we'll continue with the third session. Tehát ez most a harmadik találkozó lesz a harmadik énekből. We've had so many festivals. We had Radhashtami. Csomó fesztivál volt, Radhashtami. Govardhan Puja. We had the Prabhupada Marathon. Ugye volt a maraton, Prabhupada Marathon. The Prabhupada Marathon Festival. Aztán a fesztiválja, igen. And now we're here in January, and already we're in the middle of January. És már január közepén járunk. Time flies. Az idő repül. So we have to make sure that we use time very wisely. Tehát nagyon fontos, hogy okosan használjuk az időt. And of course these sessions are there to give us some desire, some taste, to use some of our time in connecting with Śrīmad-Bhāgavatam. És ezek a találkozók arra valók, hogy kifejlesztik bennünk azt a vágyat, azt az ízt, hogy tanulmányozzuk a Śrīmad-Bhāgavatamot. Okay. Both of them. Wow. One of them is a backup. Backup. I guess one of them is very good. Okay. Yes. So, without further ado, we have quite a lot to get through today. We are going through chapters 13 to 19. Elég sok dolgunk van ma, úgyhogy vágjunk bele. A 17-től 19. fejezetig kell foglalkoznunk vele. And it's all about Jay and Vijay and Hiranyaksha. És ez a Jayról, Vijayról és Hiranyaksháról szól. Which we see at the front here, we see this pastime. Ugye látjuk ezen a bevezető dián ezt a kedvtelést. This is a demon Hiranyaksha and Varahadev who comes to save Itt van the ez a day. Hiranyaksha démon és Varahadev. But anyway, more about that. We begin, of course, with our prayers. Kezdjük az imákkal. Our prayers to Śrīmad-Bhāgavatam. Ezek a Śrīmad-Bhāgavatammal kapcsolatos imák. This, of course, you'll remember, is Sanatana Goswami. Ez itt, mint emlékeztettek, Sanatana Goswami. Who is worshipping his wonderful deity, Madan Mohan. Aki az ő csodálatos múrtiát, Madan Mohant imádja. And at the same time he's writing. És ugyanakkor pedig ír. And he wrote so many wonderful literatures. És annyira csodálatos irodalmakat írt. Including these prayers to the Śrīmad-Bhāgavatam. És ő írta ezeket a csodálatos imákat a Śrīmad-Bhāgavatamhoz. So we do this in call and response. Akkor ezt most ilyen felelgetősben fogjuk csinálni. Sarva Shashrabdi Piyusha Sarva Shashrabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvantodita Ditya Kalidvadontika Ditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita
Paramananda Pathaya Paramananda Páthaya Prema Varshyak Sharayate Prema Varsyak Sarayate Sarvada Sarva Sevyaya Sarvada Sarva Sévjája Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandho Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Man Mahadhana Madguru Man Mahatana Madnishtarka Madbhagya Madnistáraka Madbhagya Maddananda Namostute Madánanda Namostute Asadu Sadhu Tattayin A szádu szádu tádáin Atini Chochatakara Ati nicsócsatákara Hanamuncha Kadachin Mam Hánamuncsa kadácsimmám Premna Hrit Kantayospura. Premna hrit kantajószpura. So we're just going to go back and read the translations. Akkor menjünk vissza és olvassuk el a fordításokat. In Hungarian, someone to read the first. Akkor valaki legyen szíves a magyart olvassa. Yes. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Ó, Vaisnava-bakták életlevegője! Ó, Uram, Te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a kanyújba sötétségét. Te valójában Krisna vagy, aki visszatér közénk. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes oldalatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaidból tiszta Isten szeretetessége bújik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációja vagy. Gorgeous. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanító, ó gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes oldalamat ajánlom neked. Krishna likes exclusive devotion. Krishna szereti, hogyha kizárólagos odaadással fordulunk hozzá. We have many friends. Sok barátunk van, Some may be devotees, some may not be devotees. lehetnek ezek bakták, vagy nem bakták. We have wealth in so many ways. Sokféleképpen lehetünk gazdagok. You have a house, you have a car, you have Házunk van, autónk van, possessions. birtokunkban vannak dolgok. So many things which we take shelter of in this world. És ebben a világban annyi mindenünk van, aminél menedéket veszünk. Shelter means that we find peace and harmony in these things. Ez a menedék azt jelenti, hogy ezekben a dolgokban találunk békét és harmóniát. These things allow us to feel peaceful. Ezek a dolgok lehetővé teszik, hogy békések legyünk. With these things we feel an element of satisfaction. Ezekkel a dolgokkal egyfajta elégedettséget érünk el. And that's okay. És ez rendben van. But we have to know that all of these things are temporary. De tudnunk kell, mindig tudatában kell lennünk annak, hogy ezek a dolgok átmenetiek. And at best they last a lifetime. És legjobb esetben is csak egy életen át tartanak. But that's rare. És ez is nagyon ritka. Our real friend, Ami igazi barátunk, our real shelter az igazi menedékünk, is Krishna. Krishna. And either we have to voluntarily realize that in our lives, És vagy megtehetjük azt, hogy önként ezt felismerjük az életünkben, or Krishna will help us to come to that vagy realization Krishna majd hozzásegít, hogy ezt megértsük. through various situations in our lives. Azáltal, hogy különféle helyzeteket kreál az életünkben. If and when those situations arise, Amikor ha és amennyiben ezek a helyzetek előállnak, we have to understand that this is Krishna. akkor meg kell értenünk, hogy ez Krishna And actually this elrendezése. is Krishna's mercy on me because he wants me to come to him. És hogy ez Krishnának a kegye, mert ő azt akarja, hogy hozzá menjünk. And when we take every situation as Krishna's mercy to bring us closer to him, then life is transformed. És hogyha minden helyzetet Krishna elrendezésének tekintünk, ami azt segíti, hogy hozzá közelebb menjünk, akkor az életünk meg fog változni. Because what Krishna really wants is that we make him our number one priority. És amit Krishna igazán akar, az az, hogy őt tegyük az első számú, legfontosabb dologgá az életünkben. Number one priority.
ez az első számú dolog legyen. Finally, Trilokatma Prabhu. Ó, Śrīmad. Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, aki lelkesek, a megedesetlenek felszabadítója, lélek soha ne hagyj el. Lélek nyilvánulj meg szívemben és torkomban, Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Please become manifest upon my heart and my throat, accompanied by pure love of Krishna. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. This is our prayer to Krishna. Ez a mi imán Krishnához. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! Jai. Okay, so to remind everyone, we discussed in these first 4 chapters Csak hogy egy kis emlékeztető ezt a 4 fejezetet megbeszéltük. who were the key personalities in this session. Does anyone remember? I know it was 4 months ago, but just in case someone's looked at their notes. Tudom, hogy ez már 4 hónapja volt, de hát ha valaki emlékszik arra, hogy kik voltak a fontos személyiségek ebben a 4 fejezetben. Just names. Csak neveket mondjatok nekem. Hát ha valaki átnézte a jegyzeteit. 3 main personalities. 3 fő személyiség. Beginning of the 3rd canto. A 3. ének elején. Vidura, very good. Vidura, nagyon jó. Yeah? So what is Vidura doing? He's on a pilgrimage. Vidura ugyebár egy zarándokúton van. He left the palace. Elhagyta a palotát. Duryodhana said to him that you've given your life to this palace and to serving the kingdom. Duryodhana said to Duryodhana Vidura, azt mondta, hogy te az életedet ennek a palotának adtad, hogy ezt szolgáljad, ezt a palotát. but you're speaking Ezt a against me. You're telling my father to get rid of me. És mégis azt mondtad az apámnak, hogy szabaduljon meg tőlem. We'll give you a payment. The payment is your breath. Megadom neked a fizetséget, a fizetség az a lélegzeted lesz. Leave the palace now, get out of this kingdom. We'll pay you with your breath. We'll allow you to live. Tehát hagyd el ezt a palotát, de azonnal, és a fizetséged az, hogy engedem, hogy éljél, a lélegzetet he megkapod. basically booted him out of the temple. It's his uncle. Hát ugye ő a nagybátyja, de mégis kirúgta a palotából. In a Vedic nagybátyját. culture, to disrespect an elder is unheard of. A védikus kultúrában hallatlan dolog, hogy valaki egy idősebb, feljebb valójával szemben tiszteletlen. You know, in today's culture, it's the norm, you know, sort of, we hear that in the 60s, don't trust anyone over 30, that was a philosophy. Tehát a védikus kultúrában ez a norma, de ugye mi azt tanultuk a gyerekkorunkban, hogy ne bízz a 60-asokban. So in the 60s, the idea was don't trust anyone over 30. Oh, sorry. Tehát a 60-as években az volt az elv, hogy senkiben nem bíz meg, aki már betöltötte a 30-at. Yeah. So it's normal not to trust and to disrespect. Treat as an equal, at the minimum, someone who's older. Tehát itt tulajdonképpen a mostani világban az egy norma az, hogy nem bízunk meg, és nem nyilvánultunk tiszteletet az idősebbek iránt. In Vedic culture, there is such a respect and a mood of adherence to elders. Tehát a védikus kultúrában ott van a tisztelet és a ragaszkodás az idősebbekhez. So for Duryodhana to kick Vidura out with these words in this mood is heavy, very, very heavy. Tehát ugye, tehát akkor ez a helyzet, hogy Vidurát a Duryodhana kidobta a palotából, ez egy nagyon-nagyon súlyos dolog volt. So Vidura went on pilgrimage for 37 years. Ugye Vidura elment 37 évig zarándokolni. Okay, so I don't want to get too much into the story. So Vidura is the main personality. He's asking questions. First, he asks... Ugye Vidura a fő személyiség, és ő kérdéseket tett föl. Először is mi volt az első kérdés? Anyone? Uddhava. Uddhava. That's the first personality, and we spoke quite a lot about Uddhava.
in that Ugye ő section. az első személyiség, és elég sokat beszéltünk róla. And then Uddhava sends, so there's Uddhava, and then Uddhava sends Vidura to Maitreya. És akkor ugye feltette a kérdéseket is Uddhavának, és ő elküldte Maitreyahoz. And then the third and fourth cantos is really a discussion between Vidura and Maitreya. És a harmadik és a negyedik ének az lényegében abból áll, hogy beszélgetés Vidura és Maitreya között. Yeah. So Vidura is asking questions of Maitreya. Vidura Maitreyát kérdezi. So naturally Vidura asks about Krishna. Természetesen Vidura Krishnáról kérdezi Maitreyát. Actually he asks Uddhava more about Krishna. Tehát tulajdonképpen inkább Uddhavától kérdez Krishnáról. And then with Maitreya they start to discuss the topics of universal creation. És Maitreyával inkább az univerzális teremtés témáját beszélik And meg. that's what leads to chapters 5 to 12, which are quite technical. Ez vezet el az 5-től 12. fejezetig, amelyek elég ilyen technikai jellegűek. Talking about the building blocks of creation. A teremtés építő kockáiról beszélnek. Mahavishnu is sitting on the causal ocean. A Mahavishnu az okozati óceánon fekszik, He glances at the pradhan. és rápillant a pradánra, Unmanifest material nature is ami pradhan. ugye a meg nem nyilvánt, a pradán az a meg nem nyilvánult anyagi természet, And that leads to a disequilibrium. és akkor ez egy egyensúlyzavart okoz, And creation begins. és ettől kezdődik a teremtés. The universes, as Mahavishnu breathes out, the universes emanate from him. És ahogy Mahavishnu kilélegez, az univerzumok elhagyják a testét. Imagine how many pores we have in the body. Csak gondoljunk arra, hogy nekünk hány pórusunk van a testünkön. From each pore, and a pore is tiny, Minden pórusból, és egy ilyen pórus nagyon picike, but from each pore of Mahavishnu comes one universe. de Mahavishnu minden egyes pórusából egy univerzum Just kijön. imagine the scale. Csak képzeld el, hogy a mértékét, How big is Mahavishnu? hogy mekkora nagy ez a We Mahavishnu. can't imagine, really. Igazán el se tudjuk képzelni. Yeah. And then within each universe is És minden egyes univerzumon belül van, so Mahavishnu goes in as Garbhodakashaya Vishnu. és an a Mahavishnu incarnation. megnyilvánul, mint Garbhodakshaya Vishnu. In each universe, a universe is called, what's the Sanskrit word for a universe? Mi a szanszkrit szó az univerzumra? Jagat. That's more world. Garbha. Do you say something different? Brahmanda. Brahmanda. That's what I was looking for. Brahmanda. Anda means egg. Anda azt jelenti, hogy tojás, vagy Yeah. petel. So the universe is egg-shaped. Tehát egy univerzumnak tojás formája van. And half of the universe is covered in water. A univerzum felét víz tölti meg. Yeah, so it's H2O. And, H2O. Yeah. And full of water. It's a lot of Just- water. És ez tele van vízzel. And then Mahavishnu lays on an Antashesh. És Mahavishnu, Sorry, Garbhodakashaya Garbhodakshaya Vishnu. Vishnu egy az Ānanda Caitanya, tehát ez a sok fejű kígyón fekszik. Yeah. And from his, so this is called the Garbhodaka Ocean. Ezt az óceánt úgy hívják, hogy Garbhodaka óceán. And he's called Garbhodaka Shai. Shai means to lay. Garbhodaka Shai Vishnunak hívják. Shai azt jelenti, hogy feküdni. Yeah. And from his navel comes a lotus stem. És a köldökéből egy lótusz hajt ki. I'm a great artist, as you can see. Látjátok, hogy milyen nagy művész vagyok, látjátok, hogy... Yeah. And I hope you can see at the back there. Remélem, hogy hátulról is látszik. At the top of the lotus stem is a lotus. És ugye a lótusz hajtás végén van egy lótusz And virág, in the lotus is Lord Brahma. és ebből a lótusz virágból kikel az Úr Brahma. And all the way up there is quite dark. És ott fent nagyon sötét van. Imagine you're born, or you wake up and you look around and you're in a foreign space. Képzeld el, hogy megszülettél,
felébredsz, körülnézel, és itt teljesen ismeretlen, idegen helyen vagy. And it's dark. És sötét van. You're alone. Egyedül vagy. No one there, nothing but darkness. Nincs senki ott, és sötét van. And you're looking around and you're thinking, what's the purpose of life? What am I here? Who am I? És akkor felteszed ezeket a kérdéseket, hogy mi az élet célja? Ki vagyok én egyáltalán? Anyway, we've already been through all of this. Ezen már ugye végigmentünk. But Brahma, eventually Krishna comes to inspire Brahma and instruct him on what to do. De aztán végül Krishna megjelenik neki, és elmondja neki, megtanítja neki, hogy mit kell tennie. When Mahavishnu glances at the Pradhan, that's primary creation. Amikor a Mahavishnu rápillant a Pradhanra, akkor az az elsődleges teremtés. All of the elements are created, the modes of material nature are created at that point. Az elemek, az anyagi elemek, a kötőerők megjelennek. And with those building, so that's primary creation. Ez az elsődleges teremtés. With those building blocks, Brahma then creates the universe. És ezekből az építő anyagokból kreálja, teremti Brahma az univerzumot. The universe is already created. He then he's the architect of the universe. Ő az építésze az univerzumnak. He fills it up. Tehát így megtölti az univerzumot. So he's known as the secondary creator. Tehát őt tekintjük másodlagos teremtőnek. So that's what we spoke about in chapters 5 to 12 in essence. Szóval erről beszéltünk az 5-től 12. fejezetben lényegében. These were quite technical chapters. Ezek meglehetősen technikai fejezetek voltak. There were a few people who were looking a little sleepy in that session, I remember. Emlékszem, hogy ez alatt az előadás alatt voltak, akik elbóbiskoltak. So today we're going to get into chapters 13 to 19. Most eljutottunk a 13-tól 19. fejezetig. We're heading in a slightly different direction. Itt egy kicsit most más vizekre vezünk. These chapters are more story-based. Ezek a fejezetek inkább történetek. And then everyone has a sense of relief. És akkor most megnyugodhattok, lehet, hogy nagy sóhaj. I'll explain a little more. Egy kicsit jobban el fogom ezt magyarázni. Next week we'll be continuing with Kardama Muni and Devahuti. A következő héten pedig Kardama Muni és Devahutival fogunk foglalkozni. Very instructive lessons. Roppant tanulságos leckék. Particularly on living grihastha life. Elsősorban arról, hogy éljünk a grihastha ashramban. Very instructive. Nagyon tanulságos. And then Devahuti and Kardama Muni, they have a child called Kapila. És nekik lesz egy gyerekük, akit úgy hívnak, hogy Kapila. And he's actually a partial incarnation of the Lord. És ő tulajdonképpen az Úrnak egy részleges megjelenése. And he gives great instructions to his mother Devahuti. És ő a Devahutinak, az anyukájának nagyon komoly tanításokat ad. And that is the last 9 chapters. És az utolsó 9 fejezet, which will summarize in 3 weeks from today. És ez 3 hét múlva lesz, ami ezt összegezi. There's a gap between, of course, and that is because there's a festival on the 28th of Sunday the 28th. Lesz egy kihagyás, ami a Dāyalnitāja Vijaya Gauranga szülinapi bulia miatt lesz. It's the birthday of Dāyalnitāja Vijaya Gauranga. Haribol! Haribol! So, third canto. Harmadik ének. Is really characterized by this appearance of Varahadev. Voltaképpen a Varahadevnek a megjelenése jellemzi. You may remember at the end of the second canto, there's a verse which talks about the various topics of the Bhagavatam. Emlékeztek, a második ének végén volt egy vers, ami a Bhagavatam különböző témáiról szólt. Atra sarga sargascha sthanam poshnamutaya manvantare shanu katha nirodha muktirashraya. Manvantar Ishanu Katha. So topics about the incarnations of the Lord. Az Úr megjelenéseinek témája. Ishanu Katha. So this is one of the
main incarnations of the Lord. Ez az Úr megjelenésnek az egyik fő megjelenése, fő inkarnációja. Which is given in the Bhagavatam. Ami a Bhagavatamban olvasható. Okay, before we really get into this, I wanted to speak a little about why do we accept the Śrīmad-Bhāgavatam? Mielőtt belevágnánk a fő témánkba, szeretnék arról beszélni, hogy miért fogadjuk mi el a Bhagavatamot, mint tekintét. So why do we accept? So we focus on. When I was growing up, in the Hindu pantheon, in Vedic literature, there are so many texts. It's confusing. Amikor én felnőttem, találkoztam azzal, hogy a hindu panteonban annyi személyiség van. Texts, books. És sok szöveg, sok könyv is van. Unlimited. Tulajdonképpen végtelen. Which book do I read to understand what the Vedic ideology is? Melyik könyvet olvassam el ahhoz, hogy megértsem, mi a védikus ideológia? And if you step back, if you look at the average person on the street, there are so many choices available. És hogyha még egy lépést visszalépünk, az utca embere számára annyiféle lehetőség van. How do we, as Gaudiya Vaishnavas, how do we have a confidence in describing creation and the creative process? Tehát, mint Gaudiya Vaishnavák, hogyan bízhatunk meg a teremtésről szóló történetben? How can we say this is where life comes from? It comes from Krishna. Milyen alapon tudjuk kijelenteni, hogy így lett az élet? Life comes from life. Prabhupada wrote this book. Prabhupada írta egy könyvet is ezzel a címmel, hogy az élet az életből jön. Where does our faith come from? Honnan jön a mi hitünk? So Jiva Goswami in the Tattva Sandarbha, that's what the TS stands for. Ez a TS azt jelenti Tattva Sandarbha, Jiva Goswaminak a műve. He really gets into this topic. Actually, it's the first topic that he discusses. Ez az első téma, amit ő megbeszél. And hopefully this will help to increase your own understanding. Remélhetőleg ez segít abban, hogy megerősítse a ti megértéseteket. But also it's a very useful framework when you're preaching also, when you're sharing Krishna consciousness with De ez others. arra is nagyon jó, amikor prédikálunk, amikor megosztjuk a Krishna tudatot. Yes. Ez a könyv magyarul is elérhető. Nice. Préma majd Prabhu kegyéből. Nice. So, if you look at the acharyas, Haridas Thakur, he's the Namacharya. Ha megnézzük az ácsárjákat, Haridas Thakur a náma ácsárja. So the tattva and the practice of chanting the holy names, Haridas Thakur is a perfect example. És annak, hogy hogyan kell a szent nevet énekelni, Haridas Thakur a tökéletes példa. Rupa Goswami is the Rasacharya. Rupa Goswami a raszácsárja. Yeah, so in terms of the technicalities, the mellows between Krishna and his devotees, he's given the deepest insights on this topic. Rupa Goswami a raszácsárja, őtőle lehet megtanulni annak a mélységét, hogy a Krishna és a baktái között milyen hangulat van. Jiva Goswami is the Siddhanta Acharya or the Tattva Acharya. Jiva Goswami a Siddhanta vagy Tattva ácsárja. He has a very deep and clear understanding of the Siddhanta, the philosophical truths. Tehát őnek egy nagyon-nagyon mély megvalósítása van a filozófiai igazságról. Many say that he's the greatest philosopher of his time. Sokan mondják, hogy ő a korának a legnagyobb filozófusa volt. Many also say that he's the greatest philosopher of all time. Még olyanok is vannak, akik azt mondják, hogy minden időknek a legkomolyabb filozófusa. So he begins the Tattva Sandarbha by establishing why the Śrīmad-Bhāgavatam is the topmost praman, or source of evidence. Tehát ő a Tattva Sandarbhát azzal kezdi, hogy megmagyarázza, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam miért a csúcsa mindenféle pramánnak, mindenféle irodalomnak. So if we're trying to establish anything, creation, the nature of God, any of these topics,
why do we go to the Śrīmad-Bhāgavatam of every source of information that's available in the universe? Tehát, hogyha az univerzumban elérhető sok-sok információforrást nézzük, miért a Śrīmad-Bhāgavatamhoz kell fordulni, hogy megértsük a teremtést és Isten lényegét? Yeah, Google is God. Google Isten. AI is turning, right? Yeah. A mesterséges intelligencia is. You want to know anything, you go to AI. I mean, AI is really, it's right. Yeah. It's ha bármit meg akarsz tudni, akkor a ChatGPT-hez fordulsz. One of the boys wanted to give a class. Az egyik fiú akart egy leckét adni. So then he asked ChatGPT. És akkor megkérdezte a ChatGPT-t. And I was amazed at the level of detail. It was a good class. És megdöbbentem az, hogy milyen mélység, milyen részletekbe ment, és egy jó leckét tartott. And it took a minute. És egy percig tartott. You know, the amount of time it takes to put the topic in, refine it a little bit, and then it just gives bang, bang, bang. Just a class. Tehát csak megadta a témát, és akkor a ChatGPT csak köpte ki a dolgot. So, you know, ChatGPT is God, right? Okay. Tehát akkor ChatGPT Isten, ugye? Why do we go to the Bhagavatam? Miért megyünk akkor mégis a Bhagavatamhoz? And why do we have to hold on to the Bhagavatam? És miért kell kapaszkodnunk a Bhagavatamba? So this is what he's really establishing. So I'll go through this. Tehát most akkor ezen végigmegyünk, mert szeretnék ezen végigmenni, hogy miért. Yeah. So really he filters everything out. To show that Bhagavatam is the conclusion of everything. Igen, tehát ő mindent kiszűr abból, hogy bebizonyítsa, hogy a Bhagavatam a legfőbb tekintély. Yeah, so this is a summary, of course, by reading the Tattva Sandarbha. If you're so inclined, you'll get more detail. Tehát ez most csak egy összegzés, hogyha elolvassátok a Tattva Sandarbhát, akkor több részletesebben meg lehet ezt ismerni. The first question he asks, and if you're talking to someone outside, then this will be a natural question. Which methodology, descending or ascending? Az első kérdés, amit feltesz, és ez tulajdonképpen, hogyha az utca emberét megkérdezitek, tényleg ez a legelső kérdés, hogy melyik módszer, a felszálló vagy a leszálló módszer az alkalmas. So really the question is, you have the senses or the mind. Ugye vannak az érzékek, van az elme, versus so you can either ezzel szemben állnak a szentírások or authority, vagy a tekintélyek. So which methodology do we use? Do we use ascending knowledge? So do we try to work things out according to our mind and senses, pratyaksha? Tehát most akkor melyik a jó módszer? A felszálló módszer, tehát amikor az érzékeink és az elménk alapján megpróbáljuk kitalálni, hogy vannak a dolgok. Or do we accept authority? Vagy pedig elfogadjuk a tekintélyt. Descending knowledge. A leszálló ismeretszerzés. Yeah, so when we come to, for example, the topic of creation. Például itt van a teremtés kérdése. One thing that, our mind and senses are so limited. Tehát ugye az elménk és az érzékeink korlátozottak. Yeah. I cannot see what is beyond this wall. Nem látom azt, hogy mi van a fal mögött. Okay, fine, I know it's the restaurant. Persze tudom, hogy ott van az étterem. But I can't see if there's someone there behind this wall. De ezt nem látom, hogy ott most van-e valaki, vagy nincs. My senses are limited. Tehát az érzékeim korlátozottak. Yeah. We were talking the other day and just saying how a dog can hear a wider range of frequencies than the human ear. De a napokban beszélgettünk, hogy egy kutya az sokkal szélesebb spektrumú hangot tud meghallani, mint mi. So there may be certain sounds which we are unable to hear. Tehát lehetnek olyan hangok, amiket egy kutya meghall, de mi nem tudunk meghallani. Our senses are very limited. Tehát az érzékeink korlátozottak. We make mistakes. Hibázunk. Yeah. They say to err is human. Szokás mondani, hogy tévedni emberi dolog. Yeah. So we have imperfect senses. We make mistakes. Sometimes maybe we cheat. Sőt, néha még csalunk is. Yeah. So our faculties
are very weak in really coming to a conclusion. Tehát tulajdonképpen a mi képességeink azok nagyon korlátozottak arra, hogy valamilyen végső eredményre jussunk. And in everyday life we accept authority in so many ways. És tulajdonképpen a mindennapi életben annyi mindenféle tekintélyt elfogadunk. Who went to school? Ki az, aki járt iskolába? Hope everyone went to school. You didn't go to school. And at school you have teachers. Ugye az iskolában vannak tanárok. And the teachers disseminate knowledge. És a tanárok osztják az észt, osztják a tudást. So they are an authority, and based on that authority they give the students knowledge and wisdom. Tehát ők egy tekintélyt képviselnek, és a tekintély alapján adnak tudást a gyerekeknek. We have parents, we take advice from parents. Vannak szüleink, elfogadjuk a szüleink tanácsát. So hearing from someone who knows more. Tehát ez tulajdonképpen hallás olyantól, aki többet tud. Yeah. So descending knowledge is something which we do very regularly, which we receive very regularly, and it is, according to the Vedic literatures, it is a superior way of gaining knowledge. Tehát ez a leszálló ismeretszerzés, ez az, amit nap mint nap csinálunk, vagy elfogadunk, és a védikus felfogás szerint ez magasabb rendű, mint a saját érzékeink alapján szerzett tudás. So the first thing Jiva Goswami says is that we are open to receiving descending knowledge. Jiva Goswami tehát először azt mondja, hogy mi nyitottak vagyunk afelé, hogy leszálló tudást szerezzünk, leszálló úton szerezzük tudást. Next thing, which source? A következő kérdés, hogy melyik forrás? Material knowledge or spiritual knowledge? Hogy anyagi vagy lelki forrás. Yeah, so as we said, the mind and senses are prone to make mistakes. Tehát ugye, amint mondtuk, az elme és az érzékek hajlamosak arra, hogy hibát To kövessenek be el. illusioned, to cheat. Hogy illúzióba vigyenek minket, hogy csalásra vegyenek rá. And therefore we need to be open to receiving knowledge from an infallible source. Tehát nekünk érdekünk az, hogy egy csalhatatlan forrásból szerezzünk tudást. The Vedic literatures, the word is used apaurushaya. A védikus szó erre az apaurushaya. Purusha means man. Purusha azt jelenti ember. Apaurushaya means Non-human. non-human. Apaurusha azt jelenti, hogy nem emberi, ember feletti. Yeah. So then, okay, fine, I'm open to receiving knowledge from a spiritual tradition. Tehát rendben van, akkor most már nyitott vagyok ahhoz, hogy egy lelki forrásból szerezzek tudást. But there are so many options on the spiritual landscape. De hát ezen a lelki palettán annyi szín van. And it feels like every month there's a new spiritual group popping up. Úgy tűnik, hogy szinte havonta jelennek meg újabb lelki csoportok, irányzatok. A new type of yoga. Egy újfajta jóga. A new school which comes, a new teacher who's advertising themselves. Egy új iskolát alapítanak, egy új tanító jelenik meg. And all offering some sort of spiritual process. És mindegyik valamilyen lelki folyamatot kínál. Each one easier and more watered down than the other. És az egyik könnyebb, meg vizezettebb, mint a másik. And people are confused. És akkor megzavarodunk. And then, they meet Shinko Dave on the street at Galvin there, and he's trying to give them Krishna consciousness, which is a bona fide religious process. És akkor Sinkó Dávid kimegy a Kálvin térre, és megpróbálja a Krishna tudatot átadni, ami ugye egy hiteles lelki folyamat. And they're looking at him, and they're thinking, he seems like a nice guy. És akkor ránéznek, és azt mondják, hát kedves fiú. He knows what he's talking about. Tudja, miről beszél. And I'd like to get to know more. Szeretnék többet megtudni. But there are so many options out there. Tehát annyi választék van, hatalmas választék. And I don't really fancy wearing a bedsheet either.
És különben is nem tetszik az, hogy ilyen, nem tetszik? Tetszik? Yeah, igen. Nem tetszik, hogy ilyen lepedőbe van öltözve. So, you know, and then they kind of, I'm not sure, and then they'll go for something which looks a little easier, where they can still wear their trousers and whatever else, you know. És akkor inkább tovább lépés ahhoz állaknak, hogy rendes nadrágja van. And, you know, so there are so many options out there. Why the Vedic process? Tehát akkor miért válasszuk mi a védikus folyamatot? Yeah. So, if we look at the eternality, hogyha azt tekintjük, hogy melyik az, amelyik örök. The comprehensiveness, how detailed it is, hogy mennyire átfogóak ezek, mennyire részletesek. How it brings about auspiciousness. Mennyire kedvezőek, mennyire hoznak egy kedvező eredményt. And how beautiful it is. És mennyire szépek. Yeah. So Jiva Goswami explains, number one. Jiva Goswami megmagyarázza elsősorban. If we look at all of the options out there. Hogyha az összes rendelkezésre álló választékot nézzük. The Vedic tradition has no beginning. A védikus hagyománynak nincs kezdete. It didn't begin 2000 years ago. Ez nem 2000 éve kezdődött. Or 1400 years ago. Vagy 1400 évvel ezelőtt. Or even 2500 years ago. Vagy akár 2500 évvel ezelőtt. It's called Sanatan. Actually, the Vedic tradition is called Sanatan Dharma. It means the eternal religion. A védikus tudás, vagy a védikus vallást úgy hívják, hogy Sanatana Dharma, azaz örök. The religion of the soul. Mert ez a léleknek a vallása. So it's not based on what family you were born in or what country you were born in. Ez nem azon alapul, hogy milyen családban születtél, milyen országban születtél. It's the religion of the soul. Ez a léleknek a vallása. So it's eternal. Tehát örök. You will find no group of literatures which has more detail and insight into the nature of this world and the nature of the spiritual world. És nem találsz olyan folyamatot, vagy olyan vallást, amelyik többet tudna erről a világról, vagy a lelki világról. If you read and study, it's such an intricate science. Hogy egy ennyire részletes tudományt tanulmányozol, then it brings about great auspiciousness. Akkor az nagyon-nagyon kedvező hatással lesz. So some people, they look at the Bhagavad Gita, it's based on a battlefield and God is telling someone to fight and kill, and they think, my God is, you know. Ugye valaki csak nézi a Bhagavad Gitát, hogy akkor most Isten arra kíván rávenni valakit, hogy harcoljon és öljön, te jó ég. But if one really understands the message of the Vedic literatures, it is one of great peace and harmony. De hogyha valaki igazán megérti a védikus irodalomnak az üzenetét, az békéről és harmóniáról szól. So much instruction is given into how to live in this world with peace for oneself and for society. Csomó tanítást tartalmaz arról, hogy hogyan kell ebben a világban úgy élni, hogy béke és harmónia legyen az egész társadalomban. A few days ago I was just editing the new English BTG magazine, which is it's coming out soon. Néhány nappal ezelőtt szerkesztettem az új angol nyelvű BTG magazint, ami nem sokára ki fog jönni. And very many of the articles are talking about how Ayurveda can bring peace and harmony for the body and for the world. Egy csomó cikk szólt arról, hogy az Ayurveda hogyan tud békét és nyugalmat hozni, harmóniát hozni a test számára és a világban. The Vedic literatures cover all aspects of knowledge. Material and spiritual. A védikus irodalom minden szempontot lefed. And teach us how to live in this world in a godly way. És arra tanít, hogy éljünk ebben a világban istenes módon. And finally, last but not least, just the beauty of it all. És hát utolsó sorban, de nem utoljára, de nem utolsó sorban, hogy milyen szépen lehet élni. The beauty of this world, but ultimately the beauty of God, of Krishna. Most traditions don't even say or know what God looks like.
Aha. Tehát ugye itt szó van a világ szépségéről és Isten szépségéről, tehát egy csomó vallás egyáltalán nem szól semmit arról, hogy milyen szép Isten. But for example, in these chapters that we'll be discussing today, there's a beautiful description of Vaikuntha. Például ebben a fejezetben, az egyik fejezetben, amiről ma beszélgetni fogunk, arról szól, hogy milyen gyönyörű Vaikuntha. As the four Kumaras enter into Vaikuntha, they're going through the 6 gates. És a 4 kumára hogyan lép be a Vaikunthára, és hogyan megy át 6 kapun. Such a wonderful description of Vaikuntha. Csodálatos leírás a Vaikunthának. And then such a wonderful, beautiful description of the Lord. És annyira gyönyörű leírás az Úrról. So, on all of these levels, Jiva Goswami says that the Vedic literatures, there is nothing which matches them. Tehát Jiva Goswami elmondja, hogy minden szinten nincsen párja ennek a védikus irodalomnak. Okay, so I'm sold. I'm a follower of the Vedic tradition. Oké, akkor ezt most megvettem, és akkor én a védikus folyamatot fogom, vagy hagyományt fogom követni. But then it's confusing. Within the Vedic tradition, there are so many options. De hát most még a védikus tradíción belül is annyiféle lehetőség van. Like I was saying, I grew up in a family where, it was confusing. Tehát ugye én egy olyan családban nőttem föl, ahol engem kicsit összezavartak. Is it Shruti or Smriti? Legyen Shruti vagy Smriti. So Shruti means those things which have been heard. A Shruti arról szól, hogy a hallott dolgok, amiket hallottunk. And Smriti means those things which have been remembered. És a Smriti arról szól, amire emlékezünk. Yeah. So many try to establish that Shruti is superior. Sokan próbálják alátámasztani, hogy a Shruti az fölötte áll. But it can be very hard to follow. De nagyon nehéz lehet ezt hallgatni, követni. Many of the Shruti literatures have been lost over time. És az idők során nagyon sok elveszett ebből a Shrutiból. There are many different perspectives which are given in these literatures. Nagyon sokféle nézőpont van ezekben az irodalmakban. And to really understand them, you have to be pretty expert at Sanskrit and grammar. És ahhoz, hogy rendesen megértsük, ahhoz profinak kell lennünk a szanszkritban és a nyelvtanban. But the Smriti literatures, which is basically the Puranas and Itihasas. És a Smriti irodalom azonban, amik lényegében a puránák és az itihásák. So basically it's much simpler, it's stories in the main. Ez sokkal egyszerűbb, ezek történetek. Some people try to say, well, it's simple and therefore it's not as authoritative. Vannak, akik azt mondják, hogy ez nagyon egyszerű, tehát ez nem igazán hiteles. But Jiva Goswami explains that these, particularly the Puranas, de Jiva Goswami megmagyarázza, hogy ezek, különösen a puránák, they are unrivaled. They're called the fifth Veda. Ezek tulajdonképpen páratlanok. They're called the fifth Veda. Tehát mondható, hogy ők az 5. Véda. So the Shruti includes the 4 Vedas. A Shruti az a 4 véda, benne van a 4 véda. Yeah. But the Smriti is known as the 5th Veda. De a Smriti azt úgy tartják, hogy az az 5. véda. And he says that these Puranas, és azt mondja, hogy ezek a puránák, the word actually comes from Purna. A Purna szóból ered, which means perfect or complete. Ami azt jelenti, hogy tökéletes, teljes. So these Puranas are actually perfect. Tehát ezek a puránák voltak éppen tökéletesek. Yeah, so then he says that actually the Smritis are superior. Tehát ő azt mondja, hogy végül is a Smriti felette áll. Yeah. Okay, Jiva Goswami, we accept. Akkor jó, elfogadjuk Jiva Goswaminak, hogy akkor Smriti legyen. And in particular the Puranas. És hogy főleg a puránák. How many Puranas are there? Hány purána van? 18? 18? 100. That's Upanishads. 18 Puranas. Ugye van 18 purána. 6 are in the mode of goodness. 6 van ebben a jóság kötőerejében. 6 in the mode of passion, 6 in the mode of ignorance. 6 van a szenvedés, 6 van a tudatlanság kötőerejében.
So, of course, we know the story, and I won't go through the whole story, but Vyasadeva was writing the Vedic literatures, he felt dissatisfied. Nem akarom megismételni a dolgokat, tehát ugye Vyasadeva megírta a védákat, és nem volt teljesen elégedett. And in his maturity, after receiving instruction from his guru Narad Muni, és hát in his maturity, tehát ugye ő már egy érett állapotban elfogadta a gurujának, Nárada Muninak a tanításait. after being corrected and instructed by his spiritual master, Miután a lelki tanítómestere őt kiavította és tanította. Vyasadeva wrote the ripened fruit of the Vedic literatures, És akkor ezután írta Vyasadeva a védikus irodalom érett gyümölcsét. the best of the 18 Puranas. A legjobb, a 18 puránából a The legjobbakat. Purana, one of these 6 Puranas in the mode of goodness, A 6 jóság kötelében levő purána közül az egyik, and that is the a Purana, the Bhāgavata Purana. Śrīmad-Bhāgavatam. Yeah. So Sarva Vedanta Saramhi is the essence of all of the Vedic literatures. Ez minden védikus irodalomnak a lényege, a kivonata. Yeah. Yes. Sorry, how can we say, hogyan mondhatjuk azt, hogy a jóság kötőerejéhez tartozik a Bhāgavata Purana, amikor Amala Purana, amikor transzcendentál? How can we say that about, you understand? But please, for the Yeah. audience. That the Bhagavata Purana is in goodness when it is Amla, so perfect and it's transcendental. Yeah, so thank you, Pru. Köszönöm. So how can any of the Puranas be in the modes of ignorance, passion or goodness? Hogyan lehet az egyetlen Purana is szenvedélyben vagy tudatlanságban? So actually the Puranas themselves are not in these modes. Tulajdonképpen ezek a puránák nem ezekben a kötőerőkben vannak. Rather, the teachings of these 6 Puranas are most relevant for people who are governed by ignorance. Hanem inkább úgy kell tekinteni, hogy ezek a puránák azok számára a többet mondók, akik a tudatlanság kötelében vannak. These 6 Puranas are most relevant for those governed by passion. És a másik 6 purána pedig azok számára a legérdekesebb vagy legtöbbet mondó, akik szenvedélyben vannak. And these 6 Puranas are most relevant for those in goodness. És a következő 6 purána pedig azoknak jó, akik jóságban vannak. Because actually what our Vedic literatures do is that they give multi-level spirituality. Tulajdonképpen a védikus irodalom több szinten is adja a lelkiséget. It's not that you either do this or you go to hell. Nem olyan van, hogy na, vagy ezt csinálod, vagy mész pokolra. Yeah, so there are many different levels according to where someone is at. Tehát ugye attól függően, hogy az illető milyen szinten van, különböző lehetőségek vannak. So there's a spectrum. We are sometimes, the Vedic tradition is called polytheistic. The Vedic what? The Vedic tradition. A védikus hagyományt sokszor politeistának, tehát sok Isten hívőnek tekintik, And vagy mondják. sometimes devotees say that we are monotheistic. És akkor a bakták persze azt mondják, hogy mi monoteisták, tehát egy Isten hívők vagyunk. Most accurate is that we're probably closer to being, we're obviously closer to being monotheistic. Ha a legpontosabbak akarunk lenni, akkor a monoteistához vagyunk a legközelebb. But actually, technically, we are called Oligoteistic. no. So we're polymorphic by monotheistic. Aha. I don't know how you translate that. I understand. Yeah, okay. So, ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a monoteisták vagyunk, de akik sokféle formában imádják Istent. Yes. But we're bi monotheistic. De hát lényegében monoteisták vagyunk, egy istenhívők vagyunk. But it's bi monotheistic. And I'll explain what bi means two. Aha, tehát kettős. Right. Kettősség. So we're closer to being monotheistic. So it's not that we have many gods. Nem, tehát mi közelebb vagyunk az egy istenhithez, nem azt jelenti, hogy sok-sok Istent imádunk. We are monotheistic, there is one God.
Tehát abból a szempontból monoteisták vagyunk, hogy egy Isten van. But that one God has a consort. De ennek az Istennek van egy társa, Which is, and Śrīmati Radharani is very, very important. Śrīmati Radharani, aki nagyon-nagyon fontos. And therefore we are bi-monotheistic. Tehát akkor kettős monoteisták So vagyunk. there is a masculine aspect of God and a feminine aspect of Tehát God. Istennek van egy férfi és van egy női aspektusa. So we're bi-monotheistic, number one. Tehát, okay, so this bi is the Latin bi, not the English Right, yes, bi. yes, sorry, I'm sorry. yeah, no. Sorry, tehát akkor ez a bi, ez a kettősséget jelenti. And then polymorphic in the sense that there is one God, Tehát polimorf olyan szempontból, hogy egy Isten van, but that one God manifests or de ez az egy incarnates Isten nagyon-nagyon sokféle at different formában times in meg tud. different places for different purposes. Különböző időkben, különböző helyeken, különböző célból sokféleképpen And megjelent. also there are many different aspects of God which espouse or will promote different aspects or different levels of religion for people at different levels. És of ezek a evolvement. megnyilvánulásai a különböző emberek számára a különböző aspektusokat, különböző szinteket nyilvánítanak meg. So the point is that wherever you're at, connect with spirituality. A lényeg az, hogy bármilyen szinten vagy kapcsolódj a lelkiséghez. Not everyone wants pure, unadulterated love of God. Nem mindenki kész arra, hogy akarja a tiszta, vegyítetlen Isten szeretetet. You know, love of God is here, but someone may be here in the journey, someone may be here, someone may be here, someone Tehát may ugye, be here. ha ez a csúcs az Isten szeretet, akkor ezen az úton van, aki itt van, valaki ott van, valaki amott van. So wherever you are, you can plug in De bárhol vagy, bekapcsolódhatsz. and begin your progression up the ladder, the És akkor progressive ladder. bárhol vagy, elkezdheted ezt a fejlődést a csúcsszint felé. Utat a csúcsszint felé. Now the Śrīmad-Bhāgavatam, ultimately yes, dharma projita kaitavotra parama nirmatsranam satam. So it's kicking out all types of cheating religion. A Śrīmad-Bhāgavatam mindenféle csaló vallást kirúg. So is it governed by goodness? Ezt vajon a jóság irányítja? It's on the transcendental platform. Tehát ugye transzcendentális szinten van. So this is a summary. You know, actually transcendence is pure goodness. Tehát tulajdonképpen a transzcendencia az a jóság minősége, tiszta jóság. Tiszta jóság. When we talk about the mode of ignorance, it doesn't mean there's no goodness or no passion. Amikor a tudatlanságról beszélünk, nem azt jelenti, hogy ott nincs jóság, vagy nincs szenvedély. It means that this person or this situation is governed or ignorance is dominant. Ez csak azt jelenti, hogy ezt a helyzetet, vagy ezt a személyt a tudatlanság uralja, vagy az a domináns faktor. So if we take the 6 Puranas which are governed by goodness, hogyha vesszük azt a 6 puránát, amit a jóság irányít, the Bhagavatam, this is increasing goodness. Increasing goodness. Tehát ugye ott a jóság az növekszik. So the other 6 Puranas, Garuda Purana for example, they will be somewhere on this scale. Tehát például a másik 6 Purana esetében, mondjuk a Garuda Puránában, But the Bhagavatam is ott esetleg ezen a skálán máshol van, de szintén ezen a skálán van. and the Bhagavatam has a very high degree of goodness. És a Bhagavatam nagyon-nagyon magas jósági faktor. Pure goodness. Tiszta jóság. Nirvatsaranam is pure goodness. Pure goodness is Shuddha Sattva, is transcendental platform. But it does it equal to Nirvatsaranam? So this is someone who is non-envious will be at that. You know, this is really who it's aimed at. And what Prabhupada did was that he said, okay, well, just wherever you're at, follow this. Prabhupada azt The mondta, elevator. hogy bárhol vagy, ezt kövesd.
So, yeah, is that okay, Prabhu? Ez így rendben? Yeah. Rendben van? So, yeah, once, it's 11 o'clock, Prabhupada was in Mayapur, and there was a devotee, and there was Kali Puja going on at that time. Prabhupád Mayapurban volt, és éppen akkor volt a Kali Puja. Dayalu was telling me yesterday the story. And Sorry, who said the story? Dayalu was telling the story. Okay. Tehát ő mondta, ezt a történetet mondta el. And there was a devotee, and he saw Kali Puja going on. Volt egy bakta, aki látta, hogy itten a Kali Puja éppen történik. In Bengal, it's very common everywhere. Bengáliában ez nagyon általános. And he asked Prabhupada, which is better? Is it better to be a follower of Christianity, of Islam, or of Kali? És Prabhupádot megkérdezte, hogy melyik a jobb, a kereszténység, az iszlám vagy a Kali imádata. Who says Christianity? Who says Islam? And who says Kali? Most Kali. The goddess The goddess Kali. Tehát Kali istennő. Yeah, not Kali Yuga, no. Kali Ma, So most of you didn't vote. Shall we start again? Okay, who says... sokan nem szavaztak. Hát who says Christianity? Yeah, okay. Who says Islam? Amara, yeah. Okay, so most of you say Kali then? Most of you. Okay, so Prabhupada said Kali. Prabhupada azt mondta, hogy Kali. Worship, why? Miért? Why? Miért? It's Vedic. Mert az védikus. Right? Did you hear this from him as well? Or no, Yeah, I said the same. So it's Vedic. But the others also come, of course, very indirectly. This is Prabhupada. Okay. Because you're following the Vedic process. Mert követi a védikus folyamatot. And gradually, és fokozatosan. You have faith in the Vedic process. Tehát az a lényeg, hogy van hited a védikus folyamatban. And the level of insight. És hogy mennyire világosít ez meg téged. And the pure love of God, which is ultimately the conclusion of the Vedic literatures and is given in the Bhagavad Puran. És hogy mennyire visz közel a tiszta Isten szeretethez, ami ugye a védikus one's connection with and adherence to the Vedic literatures. Tehát az, hogy kapcsolatban van a védikus irodalommal és ragaszkodik hozzá. Will give them a qualification to then progress through the stages which az ad nekik egy képességet arra, hogy végigmenjenek ezen a folyamaton. Yeah. So this is very relevant because, for example, if you're speaking to an atheist, tehát ez nagyon fontos, mert hogyha egy ateistával beszélünk például, then the first thing you have to establish is, okay, ascending or descending. Akkor az első dolog, amit tisztázni kell, hogy akkor a felszálló vagy a leszálló folyamat. And helping them to accept descending knowledge. És hogy segíteni nekik abban, hogy a leszálló folyamatot elfogadják. Yeah. Do we accept our mind and senses, or do we accept knowledge, spiritual knowledge? Hogy elfogadják az elmét és az érzékeket, vagy pedig a lelki eredetet. So an atheist you need to help them to develop the humility to be able to accept. Segítenünk kell az ateistáknak, hogy kifejleszték azt az alázatot, ami ehhez kell. I'll just finish this and then if you're speaking to a spiritual seeker, so they're already on this platform. They're ready for spirituality. Tehát, hogyha egy olyannal beszélsz, aki már egy ilyen lelki kereső, tehát aki már elérte ezt a szintet, so then it's about how to bring them to the point where they can understand that the Vedic literatures provide the greatest revelation of God. Akkor hogy lehet velük megértetni azt, hogy a védikus irodalom adja a legjobb fedi fel legjobban Isten létét. And if you're speaking to a Hindu who's already accepted the Vedic literatures, és hogyha egy hinduval beszélsz, aki már elfogadta a védikus irodalomnak a alapvető fontosságát, then it's about persuading them how Smriti,
as Jiva Goswami does, how Smriti is superior, and amongst Smriti literatures, the Bhagavad Puran is a topmost. És akkor már őnála már az lesz a kérdés, hogy elfogadtassuk vele a Smritinek a felsőbbrendűségét, vagy felsőségét, és akkor azon belül a Bhagavad Puránát. David. My question was regarding the beginning, but I'm not sure if it's the proper question. So my question is, how can we trust any source? So I think that's a common doubt. Like, okay, you're saying that we accept anyways, but I don't trust those sources either, and I don't trust these sources. So how can I trust the source? What you're recommending? Not sure I understood correctly. Can you translate yourself? Hogy az egy ilyen gyakori kétel szokott lenni, hogy oké, hogy azt mondod, hogy eleve sok mindent a leszálló úton fogadok el, tehát hogy valakit csak úgy elfogadok, de hogy honnan tudom, és azokban se feltétlenül bízok, de akkor ebbe se bízok, és hogy akkor mi okom lenne bízni mondjuk abban, amit te javasolsz, tehát hogy mi a bizonyíték arra, hogy ez egy megbízható forrás. So, I think I'd say two main things if I was speaking to someone who's in that state of mind. Aki ilyen elme állapotban van, az egy eléggé sok mindent lehet mondani. I was trying to remember the verse, but basically Krishna says that if you don't have faith, then there's peace neither in this world nor in the next. Ugye Krishna mondja a Gítában, hogy ha nincsen hited, akkor békét se lesz se ebben a világban, se a következőben. So sometimes you meet people who just don't trust anything, don't trust anyone. Hát sokszor találkozol olyan emberekkel, akik senkiben és semmiben nem bíznak. And they're obviously, they've had a tough time in the material world, in this life, in previous lives, and that's why they've got to this state, to this situation. Úgy jutottak ilyen helyzetbe, hogy ebbe az életbe, vagy korábbi életbe nehézségekkel kellett megküzdeniük. So one thing that to be conscious of is trust building, kindness, friendship is very important for them. Tehát azt kell megértenünk, hogy a bizalomépítése, a kedvesség, a barátság, azok nagyon fontosak. Often, there's a fear, De sokszor ott van a félelem. There's a fear of being hurt again, of being cheated again. Hogy már megint sérülni fognak, vagy valaki megint becsapja őket. And those are emotions, and emotions very difficult to put aside and overcome. És az ilyen érzelmeket nagyon nehéz félretenni. So it's often not a philosophical issue. It's an Sokszor ez nem emotional. is filozófiai kérdés. So that's why I'd say friendship is important, number one. Ezért a barátság nagyon fontos. And if we speak more on the philosophical side, És hogyha kicsit többet beszélünk a filozófiai oldaláról, then I think it's important for them to see that, open them up to taking a look, engaging in the experiment. akkor fontos, hogy vegyenek részt ebben, tegyenek egy kísérletet, vagy próbálkozzanak meg. So Srila Prabhupada always emphasized how Krishna consciousness is a science. Srila Prabhupada nagyon hangsúlyozta, hogy a Krishna tudat az egy tudomány. Just like at school, there was a hypothesis. Ugye az iskolában is van egy feltételezés, Yeah, you try this egy chanting. elmélet. You try this lifestyle. Próbáld ki ezt az életstílust. Yeah, resting early, rising early, chanting, Korán serving, lefeküdni, korán kelni, dzsapázni, and give it 6 months. és akkor szállj erre 6 hónapot, So there's the hypothesis, then there's 6 months of experiment, and then there's a conclusion. Does it work or does it not? Szóval van egy elmélet, próbáld ki 6 hónapig, és akkor van egy következtetést le tudod vonni. Engage in, often these people are kind of, like to think of themselves as scientists or scientific in their approach. Sokszor ezek az emberek tudósnak tekintik magukat, vagy tudományosnak tekintik a megközelítésüket. Engage in their experiment. Hát akkor tessék But kísérletezni. this is why Srila Prabhupada wanted to start the BI, or that's why he started the BI, Bhaktivedanta Institute. Ezért Prabhupada ezért kezdte a Bhaktivedanta intézetet. Ezért Prabhupada alapította wanted meg. to make the Bhagavad Puran, the Śrīmad-Bhāgavatam,
accessible and comprehensible to the people of the world. Azt akarta Prabhupád, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam hozzáférhetővé váljék, érthetővé váljék a világ számára. He wanted devotees to become PhDs, doctors, scientists. Akarta, hogy bakták legyenek, tehát csináljanak PhD-t, legyenek tudósok. Because when you have a few letters after your name, then everyone listens. Mert ugye van egy pár betű a neved után, akkor mindenki jobban odafigyel. And he wanted the devotees to present to the world that this is the wisdom of the Śrīmad-Bhāgavatam. This is the insights into creation that it has. Tehát azt akarta, hogy a bakták révén meg lehessen mutatni a világnak, hogy ez a teremtésnek hát így lehet megérteni a teremtést, és így lehet hogy volt ez? So that's the insight to creation And that's good. Okay. Okay. Tehát hogy az emberek fogadják el, hogy ez tudomány. And you know, when you look at what people accept today, hogyha azt nézzük, hogy az emberek mit fogadnak el manapság, they accept this theory of evolution, akkor elfogadják az evolúció elméletet, which Charles Darwin himself said this is just an idea, it's just a theory. I don't pedig have erre még maga Darwin is azt mondta, hogy ez csak egy elképzelés. I don't have any real evidence for it. It's just nincs bizonyíték, csak hát egy elképzelés. But when I was at school, and probably still now, it's presented as fact. De amikor én jártam iskolába, és valószínűleg ez ma is így van, ezt úgy tálalják, mint tény. Even though there is so much evidence to suggest that it's rubbish. Annak ellenére, hogy rengeteg bizonyíték van arra, hogy az egész szemét. And our devotees, there's this beautiful book called Nature's IQ, which is refuting the theory of evolution on many levels. Ugye van ez a bakták általi gyönyörű könyv, a természet IQ-ja, amely egyszerűen csak megcáfolja ezt az egész evolúció elméletet. Yeah. So and so many of the theories which we're fed today, I was just saying, Pluto, when I was young, it was a planet. Igen, annyi minden változik, ugye, amikor én fiatal voltam, a Plutót bolygónak tekintették. Yeah. And now it's not. És most már le lett fokozva. The solar system doesn't have 9 planets, it only has 8. A naprendszerben most már csak 8 bolygó van. They're really Pluto is always on and off. On and off. It goes in and out of the solar system. A Plutónak állandóan ingadozik a helyzete, karrierje. It's guesswork. Tehát ez csak találgatás. It's so flawed. Ez annyira hibás. But because it's presented as fact by people who are wearing suits and have letters after their name, we accept it like zombies. De mint hogy olyan emberek tálalják elénk ezeket, mint tényeket, akiknek a neve után betűk vannak, és nyakkendőjük van, és öltönybe járnak, ezért így, mint zombik, így követjük őket. I prefer to believe in scriptures, in knowledge, in wisdom, which has been passed down by a chain of perfect personalities. És sokkal szívesebben hiszek olyan irodalmaknak, amelyeket nemzedékről nemzedékre adtak le, tökéletes személyiségeken keresztül. Individuals with faultless character, perfect lifestyle. Olyan személyek továbbították nekünk ezt, akiknek hibátlan volt a jellemük, és tökéletes életmódot folytattak. Prabhupada is telling me that this is the truth. Prabhupada azt mondja, hogy ez az igazság. Some guy who's a meat eater, cow eater, egy húsevő, tehénevő, a drunkard, a womanizer, iszákos, nőző, pasas. And just because he has a few letters after his name, he csak stands azért, up mert van egy pár betű a neve után, and says, this is the fact. És kiáll oda, és azt mondja, ez a tény. And 5 years ago he was saying something different. És 5 évvel ezelőtt valami más mondott. And in 5 years' time he'll be saying something totally és 5 év different. múlva is egészen más fog mondani. You want me to believe him? Most azt akarod, hogy higgyek ennek az embernek? Doesn't make any sense. És nincsenek értelme. So these things can also nicely, sensitively ezeket persze lehet nagyon szépen és finoman, érzékenyen is elmondani. Be presented. Okay, so it is much later than I expected it to be. Egy kicsit lassabban haladunk, mint szerettem volna. But we're now going to begin. Akkor most kezdjük.
chapters 13 to 19 A 13-tól 19. of the third fejezetet canto. a harmadik énekből. But I guess we should have a break. De azt hiszem, most kéne egy kis szünet. So we're going to have an 8-minute break 8 percet kaptok. because it's 11:17 and we'll reconvene at 11:25. Tehát 25, most 17 van, 25-kor újra itt vagyunk, jó? Thank you very much. Köszönöm szépen. And it will be more stories now. És most már több történet lesz. Hare Krishna. Okay. So we continue with the story of Jay and Vijay. Folytatjuk Jaynak és Vijaynak a történetével. So I will go a little quick, Kicsit fel fogok gyorsítani, but we will get everything in. de minden benne lesz. Right. So we talked about Lord Brahma and how he is in charge of the secondary creation. Beszéltünk az Úr Brahmáról, aki a másodlagos teremtésnek a felelőse. He's created everything. Everything's ready. Mindent megteremtett, minden készen áll. And then Brahma says, okay, now the final step, the final piece of the puzzle, this universe has to be populated. És akkor az utolsó lépés, a puzzle-nek az utolsó darabja, hogy az univerzumot be is kell We népesíteni. need people. Szükségünk van emberekre. So then Brahma says, okay, I'll have children, Brahma mondja, hogy akkor nekem lesznek gyerekeim, and then my children will have children, és az én gyerekeimnek lesznek gyerekeim. and so on. És így tovább. And in that way, the population will increase. És így fog növekedni a társadalom. So these personalities are called progenitors. Ezeket a személyeket hívják úgy, hogy ősnemzők. So first of all, Brahma has the 4 Kumaras. Madhupati Prabhu, itt van, ne aggódj. Jó az ott, tökéletes. So first of all, Lord Brahma has the 4 Kumaras. Először is az Úr Brahmától megszületik a 4 kumára. And they say, sorry, we don't want to get involved in all of this. De akkor mondják, hogy hát, bocsánat, mi nem akarunk ebbe belefolyni. We've got a good life, you know. Nekünk jó az életünk. Getting married and then having children, it's such a headache. Megházasodni, gyerekeket nemzeni, ez csak egy fejfájás. We're happy the way we are. Nekünk pont jó így, ahogy van. And I'm sure anyone who is married can understand where they're coming from. És biztos vagyok benne, hogy aki házas, az úgy valahol érti, hogy miről I beszélnek. have a lot of friends, you know, and they tell me about it, you know. Nekem sok barátom van, akik mesélnek erről. So then Lord Brahma, he's angry and he's thinking, you're my children, you should do what I tell you to do. És Úr Brahma pedig dühös mondja, hát gondolja, hogy ti vagytok az én gyerekeim, azt kéne, hogy csináljátok, amit én mondok nektek. But it's okay, I'll try again. De mondja, jó, akkor újra próbáljuk. Yeah. And then he gets so angry, Lord Shiva comes from his eyebrow. Annyira dühös lesz, hogy a 2 szemöldöke közül megjelenik az Úr Shiva. So Brahma is not an ordinary personality. When we speak about someone coming from his eyebrow, Az Úr Brahma nem egy közönséges személyiség, amikor beszélünk arról, hogy valaki a szemöldökéből nyilvánult meg. it's evidence of what a special personality he Ez egy is. bizonyíték arra, hogy mennyire különleges személyiség. What a powerful person he is. Hogy milyen ereje van. He was cursed Megátkozták in Pushkar that he would not be worshipped. Long story, I won't tell it. And that's why Brahma is not so much worshipped. Puskárnál megátkozták, hogy nem fogják őt imádni, azért az Úr Brahmának nem ajánlanak annyi imádatot. But he's a great personality. De egy fantasztikus személyiség. So Lord Shiva came from his eyebrow. He's a son of Brahma's son is Shiva. Az Úr Shiva is Brahmának a fia. But Lord Shiva he was born of anger, and therefore he was also very angry. Az Úr Shiva a dühből született, ezért ő saját maga is dühös volt. And then he had offspring, the Rudras. És neki voltak utódai, a rudrák. And they were just balls of anger. És ők csak így tajtékzottak a dühtől. And they began to create so much havoc and destruction everywhere. És mindenhol csak nagy káoszt és felfordulást okoztak. So then Brahma said, hey, hold on, what's going on here? Stop.
Brahma pedig mondta neki, hogy várjatok egy percet, mi folyik itt? Hagyjátok ezt abba. And then Brahma had 10 mind-born sons, it's described. És akkor úgy van a leírás, hogy Brahmának van 10 elméből született gyermeke. They didn't do what he wanted either. Ők sem csinálták azt, amit szeretett volna. And then eventually, at long last, Brahma had Swayambhuva Manu and Shatarupa. És akkor végül, akkor Brahmától megszületett Swayambhuva Manu és Shatarupa. They were husband and wife. Férj és feleség voltak. And they were ready to procreate as Brahma wanted. És készek voltak arra, hogy növeljék a népességet, pont úgy, ahogy Brahma elképzelte. So Brahma said, at last. Brahma mondta, végre. But then they turned around and said, there's a problem. De akkor így megfordultak, és akkor mondták, hogy de van egy probléma. And Lord Brahma said, oh, another problem, there's always problems. És akkor Úr Brahma megmondta, hogy mindig ezek a problémák. Prabhupada said once that they call me Prabhupada. Prabhupada egyszer ezt mondta, hogy engem úgy hívnak, hogy Prabhupada. But my real name is Problempad. De az igazi nevem az a problémapád. Because there's always problems. Mert mindig vannak problémák. Whatever happens, there's always problems. And that's the nature of management. Ez a vezetésnek vagy a menedzsmentnek a természete, hogy mindig vannak problémák. If you're ever involved in management, you will see that there's never a peaceful moment. There's always some problems, some issues. Hogyha valakinek volt már része menedzsmentben, akkor tudja, hogy egy pillanat sincs problémák nélkül. So then Brahma said, okay, what's the problem? És akkor az Úr Brahma kérdezte, jó, akkor mi a probléma? So then Swayambhuva Manu explained that the Earth planet which we will populate is in the nether regions. It's in the bottom of the ocean. És Swayambhuva Manu mondta, hogy a Föld bolygó, amit be akarunk népesíteni, az most egy alsóbb rendszerben az óceán alján fekszik. In the Garbhodaka Ocean. A Garbhodaka óceánnak az aljánban. So then, it was explained that Hiranyaksha, the demon, he caused this problem. És úgy szól a leírás, hogy Hiranyaksha démon okozta ezt a problémát. How well can you see this? Mennyire látható ez? Yeah, probably not very well. Hold on. Let me See, just not read. Yeah. Okay, so just a little family tree, just so we're clear. Csak egy kis családfa, hogy tisztán lássunk. Krishna or Garbhodakshai Vishnu, he has Brahma as his son. Ugye Krishnának vagy Garbhodakshai Vishnunak, akkor ott van a fia Brahma. Lord Brahma has megnyilvánult a lótuszon. Yeah, so Lord Brahma has many sons. We're talking about Swayambhuva Manu with Shatarupa. Brahmának sok fia van, most Swayambhuva Manuról beszélünk és Shatarupáról. Some of his other sons. De vannak más fiai is. The 4 Kumaras we mentioned. Ott van a 4 Kumara. Lord Shiva. Narad Muni was also not interested in procreation. Narada Munit sem érdekelte annyira a nemzés. Mind-born sons. Ott vannak az elméből született gyermekek. We're going to talk about Kashyapa Muni today. Beszélünk majd a mai napon Kashyapa Muniról. With Diti-ről. Who has Hiranyakashipu and Hiranyaksha. Akitől Hiranyakashipu és Hiranyaksha is született. Yeah. But right now, so this is just a family tree to make it clear. Ez csak egy kis családfa, hogy tisztán lehessen látni. Right now we're talking about Swayambhuva Manu. Most éppen Swayambhuva Manuról beszélünk. Yeah. So then Lord Brahma thinks, what do I do? What do I do? How do I solve this problem? Akkor az Úr Brahma pedig gondolkozik, hogy mit csináljak, hogy oldjam meg ezt a problémát. So Maitreya Muni is talking to Vidura, explaining this whole story. Maitreya Muni akkor így beszél Vidurával, és akkor magyarázza neki a történetet. Whenever there is disharmony, whenever there's a problem, what happens? Yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyutanam dharmasya tadatmanam srijamiham. The Lord appears in order to correct the situation. Bármikor, amikor felborul az egyensúly, akkor az Úr alá száll, hogy kijavítsa ezt. Yeah. So Varahadev appears in order to rescue the Earth planet. Varahadev megjelenik, hogy megmentse a Föld bolygót. He appears in the form of a boar.
megjelenik egy vatkannak az alakjában. But then, who is Hiranyaksha? De kicsoda Hiranyaksha? So then Vidura asks basically about the backstory. What's actually going on here? Who is Hiranyaksha? How did he come about? What's going on? És akkor hallunk arról, hogy ki volt ez a Hiranyaksha, hogy jutottunk el idáig, mi történik. And then we go back to this point where Varahadev has appeared. He saves the world, and then there's a fight between Varahadev and Hiranyaksha. És akkor visszajutunk odáig, hogy akkor Varahadev kiemeli a földbolygót az óceánból, megmenti, és akkor van egy harc Hiranyaksha és Varahadev között. Once we were distributing books. Egyszer könyvet osztottunk. And there was one devotee, he was trying to distribute Krishna books. Volt egy bakta, aki próbált Krishna könyvet osztani. And Bhagavatams. És Bhagavatam énekeket. Yeah, it was a Bhagavatam. I think it was the first canto. And at the front of the first canto, there's a picture of Krishna and Radharani in Goloka. And then it's 1,000-petaled lotus, and then all of the Vaikuntha planets. És azt hiszem pont egy első éneket akar, és ugye ott az első éneknek a borítóján ott van Radha, Krishna, az 1000 szilmú lótuszon ott ülnek. So then, the person who was looking at the book, this was in Liverpool, he says, I don't like blue, I'm a Reds fan, I like Liverpool. És akinek ezt próbálta odaadni, ez Liverpoolban történt, akkor mondta, hogy nem szeretem a kék színt, hanem szeretem a pirosat, én egy ilyen liverpooli szurkoló vagyok. If God's blue, then I'm not interested. Mondta, hogy ha Isten kék, akkor nem érdekel. But the book distributor was very switched on. De a könyvosztó nagyon észnél volt. He says, no, you don't understand. God comes and he's red. És mondta, hogy nem érted a lényeget. Isten eljön, és ő piros. And he plays football with the world. És még focizik is a világgal. So then the man said, okay, I'll take it. Akkor a fickó pedig mondta, jó, akkor viszem a könyvet. So, yeah, Varahadev distributed a book. Szóval Varahadev kiosztott egy könyvet. So, what we hear about is that actually there's, in this pastime, there's 2 Varahadevs described. Szóval miről hallunk, hogy ebben a keftelésben akkor van 2 Varahadev. So, millennium after millennium, the Lord appears. Ugye korszakról korszakra az Úr megjelenik. Yeah. So in different manus, how many manus in a day of Brahma? Brahma napjában, egy napjában hány manu van? 14. 14. 14 manus in one day of Brahma. Brahma egy napjában 14 manu van. How many earth years in a day of Brahma? Brahma egy napja hány földi évből áll? 8 day. There's daytime and nighttime. 4 million. That's what he said, right? 4.32 million. No, he said 8 points. Yeah, sorry. 8.64. That's 24 hours. Igen, Brahmának 24 órája, az 8,64 milliárd évből áll. Millió. Milliárd. Millió. Millió? Milliárd. Milliard is 1,000 days. No. 8.6. But you said one day. Yeah, you're right. Milliard. Yeah. Sorry, it's 1,000 Chatur-yugas in one day. So yes, thank you. 4.32 in just the 12 hours in the daytime is 4.32. It's not. You weren't wrong. 4.32 billion years. 12 órája, tehát mondjuk a nappalja Brahmának, az 4,32 milliárd év. In that time, I think 8.64 billion years, there's 14 manus. És akkor a 24 órájában, tehát a 8,64 milliárd év alatt van 14 manu. And in each manu, there's different incarnations. És minden manu
korszaka alatt, akkor vannak különböző inkarnációk. So there is a Varahadev who comes in the period of Swayambhuva Manu, which we're hearing about now. Szóval van egy olyan Varahadev, aki Swayambhuva Manu uralkodása idején jelenik meg, akiről most is hallunk. And there is also a Swayambhuva Manu who comes during Chakshusha Manu. És szintén van egy Varahadev, aki Chakshusha Manunak az idejében jelenik meg. So this is all in the same day of Brahma. Ez mind Brahmának ugyanabban a napjában But van, just different manus. csak különböző manuk korszakában. So Jiva Goswami explains, this is not in the Tattva Sandarbha, that's separate. In another place he explains that these are actually two different manus. Jiva Goswami these are magyarázza, two different Varahadevs. Jiva Goswami magyarázza, nem a Tattva Sandarbhában, hanem egy másik írásában, hogy igazából itt két külön Varahadevről van szó. So actually what happens is that as Brahma is trying to think of a solution, Varahadev appears from his nostril. Szóval amikor Brahma próbál gondolkozni a megoldáson, akkor Varahadev megjelenik az orjukából. When he first appears, he's the size of a thumb. Amikor először megjelenik, akkor a mérete, mint a hüvelykúj. And then he begins to increase and increase and increase in size. És aztán elkezdi növelni a méretét. And we spoke about the Brahmanda and the Garbhodaka ocean. Amikor beszélünk a Brahmandarról és a Garbhodaka óceánról, And Varahadev is standing in this ocean, Varahadev pedig áll ebben az óceánban, and it comes up to his knees. és az óceán akkor a térdéig ér. I mean, he's a boy anyway. He comes up to his knees. És akkor a térdéig ér. So he's big. Szóval jó nagy. And he takes the earth. So why does he come as Varahad? Why does he come as a boar? That's a Miért question. úgy jelenik meg, mint egy vatkan? Number one, because he has to go down into the ocean, and the bottom of the ocean is very dirty. Először is, mert hogy le kell menni az óceán fenekére, és az óceánnak a feneke az nagyon koszos. Therefore he comes as a boar, and he has tusks with which he can lift the earth and take it back up. És persze vannak agyarai, amivel ki tudja emelni a földet, és vissza tudja helyezni a helyzetébe. Second thing is to emphasize that the Lord, he can come in any form. A másik oka ennek a megjelenésnek az, hogy hangsúlyozza, hogy az Úr bármilyen formában megnyilvánul. But he remains purest of the pure, always. De ő mindig a tiszták közül is a legtisztább marad. He is always uncontaminated, Mindig szennyezetlen, always pure, mindig tiszta, whatever form he may come in. független attól, hogy milyen formában jön el. So it's kind of, Krishna likes to play. It's almost paradoxical. The Lord, the Supreme Lord, he comes as a boar, as such a lowly animal. Krishna nagyon szeret így játszani, ez majdnem ellentmondásos, hogy Isten a legmagasabb rendű, alászáll egy alantas állatnak a formájában. Those who have weak faith will be disturbed by this. Azok, akiknek gyenge a hitük, megzavarodnak ettől. Those who have strong faith will glorify the Lord, that yes, he's always perfect. Akiknek erős a hitük, ők csak dicsőítik emiatt az Urat, hogy igen, ő mindig tökéletes. So, was there a question? Volt kérdés? Someone had there? Yeah. I had some. Some. Let's start with one. I just want some clarification. So these two appearances of Varahadev is in one day. So they appeared both on one identical day or separate days? Of Brahma? Yeah. Same day of Brahma. Brahmának ugyanazon napjában jelent meg ez a két varáha inkarnáció, Different reigns of Manu. de különböző Manu időszak vagy korszak alatt. So there are two or three main annihilations. Van 2-3 fő megsemmisülés. There is a partial annihilation Van egy részleges megsemmisülés. after each Manu. Minden Manu uralkodását követően. There is annihilation after each day of Brahma. Brahma minden napja után van egy megsemmisülés. And then there's complete destruction after a life of Brahma. És amikor Brahmának vége van az életének, akkor van egy teljes megsemmisülés. But you know, the first one is partial. De az első az részleges. So it's 2 or 3. Szóval van 2-3 ilyen. Make sense? One more?
Is there an explanation why from the nostril he appeared? Van-e magyarázat arra, hogy miért az orrukában jelent meg? Why are clouds white and why is the sky blue? Miért fehérek a felhők és miért kék az ég? He has to appear from somewhere. Valahonnan meg kellett jelennie. And it's so why did Shiva come from the eyebrow? Why not from the mouth, or the ears? És Shiva miért a szemöldökből jelent meg, miért nem a szájából? Somehow. The Lord is not limited. Az Urat nem kötik korlátok. And the more empowered the personality, és minél felhatalmazottabb az a személyiség. For example, as we go higher, we go to the heavenly planets, we go to Tapaloka, Janaloka, Maharaloka. The laws are freer and freer. The laws of the land. Ahogyha föntebb és föntebb menjünk mondjuk a mennyei bolygókba, Tapalóka, Janaloka, akkor a természet törvényei egyre nagyobb szabadságot engednek. Gandharva Vivaha is admissible in the heavenly planets. Is allowed. A Gandharva Vivaha az megengedett a mennyei bolygókon. That's happening, all the time here. Two people meet and they, get together, just like that, without any marriage rights. És ez manapság napjainkban is történik, hogy két ember csak találkozik, összeházasodnak mindenfajta előkészület nélkül. That's against Vedic laws on the Earth planet. De a földbolygón ez a védikus törvényekkel szembe megy. But in heavenly planets that's allowed. De a mennyei bolygókon erre van lehetőség. There are more freedoms. Nagyobb a szabadságfok. Because by nature the personalities involved are, it's like children, you can't let them out. They can't cross the road, they're not responsible enough. Például ott vannak a gyerekek, őket nem tudod csak így kiengedni az utcára, nem mondhatod nekik, hogy egyedül keljen át az úttesten, mert még nincs ott az a képességük. You have to be stricter with children. Hanem így szigorúnak kell lenni, vagy ilyen korlátokat kell rakni a gyerekeknek. But as they grow, they become more responsible, more freedoms are allowed. They can handle the freedom. De amikor felnőnek, akkor sokkal felelősségteljesebbek lesznek, és tudják ezt a felelősséget jobban kezelni. So as you go higher, there are more freedoms because they can handle those freedoms. Hogyha fentebb megyünk a bolygókat tekintve, akkor egyre nagyobb a szabadságfok, mert tudják kezelni azt a szabadságot. Similarly, their empowerment, what they're able to do is greater. Hasonló módon az a felhatalmazás, hogy mire képesek, az is nagyobb. Managing things and managing people is very difficult. A management és embereket kezelni az egy nagyon nehéz dolog. Lord Brahma is managing the whole universe. Az Úr Brahma az egész univerzumot kezeli. That's why he's got 4 heads. It takes something. Ezért van 4 feje, ehhez kell valami. So he's very empowered. Nagyon felhatalmazott. We can be dismissive of the demigods. És hát úgy lehet, hogy néha úgy nem tekintjük olyan fontosnak a félisteneket. Because the acharyas don't want us to become waylaid or distracted by worshipping them. Mert az ácsáryák nem akarják, hogy az imádatukra külön időt szenteljünk, vagy az úgy elterelje a figyelmünket az ő imádatuk. But it doesn't mean that they're just insignificant, something on my shoe. De ez nem azt jelenti, hogy ők valami jelentéktelen dolgok a cipőm hegyén. They're very powerful, empowered personalities. Nagyon komoly, felhatalmazott személyiségek. So the Lord appears from Brahma's nostril. That's like, it's not so, Az Úr megjelenik Brahma orjukából, azt mondjuk, hogy it shows Brahma's power. De ez mutatja Brahmának az erejét. Varahadev is not going to appear from my nostril or your nostril. És Varahadev nem fog a mi orjunkból megnyilvánulni. And he's a pure devotee. Our Brahma is a pure devotee. És a mi Brahmánk, ennek az univerzumnak a Brahmája egy tiszta bakta. So there's a very strong bond between the Lord and his pure devotee. Szóval van egy erős kapocs az Úr tiszta baktá és az Úr között. Yeah, sorry, just accuracy of my question. I wasn't like dismissing Lord Brahma's not. Sure. Yeah. I was just curious if there is any explanation, if there is like also Lord Shiva. Significance of. Yeah. Just some, because the Lord does things for reasons, so I guess he has his reason. We might not be conscious. Yes. Nem akartam lebecsülni az Úr Brahmát a kérdésemmel, csak gondoltam, felteszem a kérdést, hogy hát ha valami külön oka van annak, hogy onnan jelent meg.
Thank you. Right, and so there's slight differences in terms of what Lord Varahadev does. Szóval apró különbségek vannak abban, hogy Varahadev mit csinál. In this appearance, when he's white Varahadev, then he just lifts the earth from the Garbhodaka ocean. Amikor ilyen fehér színű testtel jelenik meg Varahadev, akkor felemeli a földet a Garbhodaka óceánból. And here, where he's reddish, which is a picture that we often see, és itt, amikor vöröses színű a szőre, amit mi általában látunk a festményeken, he both lifts the earth and kills Hiranyaksha. Akkor azon túl, hogy felemeli az óceánból a földet, akkor megöli Hiranyakshát. So, what Varahadev does, what's described by Maitreya Muni, is that he lifts the earth planet, brings it back up. Szóval Maitreya Muni akkor meséli, hogy Varahadev akkor kiemeli a földet az óceánból, visszahelyezi a helyére. And Hiranyaksha is looking around and looking for a fight. És Hiranyaksha akkor így néz körbe, és keres magának valakit, akivel tud harcolni. He goes to the heavenly planets, Indraloka, and he's looking around and he can find no one to fight with. The streets are empty. Oda megy Indralókára, és keres valakit, akivel tud egyet bunyózni, de üresek az utcák, nem talál senkit. Because wherever Hiranyaksha goes, everyone hides. No one wants to. Mert bárhova is menjen Hiranyaksha, mindenki elbújik előle. So then Hiranyaksha goes to Varuna's kingdom. És aztán Hiranyaksha elmegy Varunának a birodalmába. It's called Vibhavari. Vibhavariba. Varuna is the demigod of the waters. Varuna, ő a víznek a félistene. And he says, let's fight. És mondja neki, hogy harcoljunk. And Varuna says, listen, I'm old now, I've retired, I don't want to fight. Varuna megmondja, hogy nézd, én már nyugdíjba vonultam, öreg vagyok, fáradt vagyok, nem akarok küzdeni. I'm no match for you. Úgyse vagyok megfelelő partner a számodra. Did you know Lord Vishnu's around? Tudtad, hogy az Úr Vishnu itt van a közelben? And you know what? He's just taken the Earth planet and he's taking it back up into his orbit. És tudtad, hogy pont most emeli ki a Földet az óceánból, és helyezi vissza a pályájára? And then Hiranyaksha gets really angry. És Hiranyaksha nagyon dühös lesz. He says, I put the Earth there. Mert mondta, én raktam oda a Földet. Because of the sinful actions of Hiranyaksha and Hiranyakashipu, the Earth planet had actually fell from its orbit into the sea. Hiranyakshának és Hiranyakashipunak a bűnös tettei miatt a földbolygó leesett a pályájáról és belezuhant az óceán mélyére. So Hiranyaksha said, who does this Lord Vishnu think he is, reversing my activities? És Hiranyaksha mondta, hogy mit gondol magáról ez az Úr Vishnu, ki ő, hogy így szembe megy az én tetteimmel, vagy próbálja megfordítani a tetteim hatását. I'm gonna kill him. Meg fogom ölni. So then, Hiranyaksha runs to find Lord Vishnu, Varahadev. És akkor Hiranyaksha odaszalad, és találkozik Varahadevel. And then Varahadev puts the Earth planet on top of the ocean and empowers it to rest there, to stay there. És akkor Varahadev az óceánnak a színére helyezi a Földet, és felhatalmazza, hogy ott lebegjen. He sees that the Earth planet is disturbed by the presence of Hiranyaksha. Látja, hogy a Földbolygó megzavarja Hiranyakshának a jelenléte. And then they have a fight. És akkor harcolnak egyet. And it's a huge fight, a long fight. Egy hosszú, kemény küzdelem. Covered in 2 or 3 chapters. 2-3 fejezet is tárgyalja. Which we won't get into in today's session because you can read that yourselves. Nem fogunk ennek a részleteibe belemenni, ezt el tudjátok ti is olvasni. But then the question arises, okay, so we're hearing about Varahadev in his 2 incarnations. Oké, szóval akkor felmerül a kérdés, hogy hallunk Varahadevnek a 2 inkarnációjáról. But who is this Hiranyaksha? De ki ez a Hiranyaksha? And where does he come from? És honnan jön ő? So then we go back a step. És akkor egy lépést visszamegyünk. And we hear about, does anyone know who these are without looking? Kashyapa and Diti. Yeah. És akkor ők pedig Kashyapa és Diti. How were Hiranyaksha and Hiranyakashipu, who are almost twins,
I mean, almost born at the same time. How did they come about? Majdnem együtt született ugye Hiranyáksa és Hiranyakasipu, ők honnan nyilvánultak meg? So, okay, Brahma, we saw he has many children. Brahma, ugye neki néztük, hogy sok gyermeke van. He has a son called Marichi. Van egy Marichi nevű fia. And then he has a son called Kashyapa. És neki van egy fia, Kasyapa. These are very powerful sages. Ők nagyon felhatalmazott bölcsek. They engage in thousands of years of meditation and tapasya. Több ezer évnyi lemondásba és vezeklésben vannak benne. Tapasya, lemondás, austerity, it brings great strength and power. A lemondás hatalmas erőhöz és felhatalmazáshoz juttat valakit. So, Kashyapa was a very powerful sage. Kasyapa, ő egy nagyon komoly bölcs volt. And then Brahma had another son called Daksha. És Brahmának volt egy másik fia, Daksa. Which canto do we hear about Daksha? Melyik énekben hallunk Daksáról? Yes. Beginning of the 4th canto is the story of Daksha. A 4. ének elején találkozunk Daksa történetével. Hopefully we'll get there one day. And then Diti. One of Daksha's daughters is called Diti. Daksa egyik lányát hívják Ditinek. Yeah. So this is Kashyapa and Diti. Ők ketten, Kasyapa és Diti. Kashyapa has many wives. Kasyapának sok felesége van. Diti is just one of them. Diti egyike közülük. All of the other wives have children. Mind az összes többi feleségének van gyermeke. Diti at this point is childless. A történet ezen pontján Ditinek még nem született gyermeke. If you don't have a child, it's tough. Hogyha egy nőnek nincs, vagy neki nincs gyermeke, akkor az kemény. And especially if all of your co-wives, I mean having a co-wife is bad enough. Ugye társfeleséggel rendelkezni az már önmagában elég rossz. On top of that, all your other co-wives, they have children. Nem beszélve arról, hogy az összes többi társfeleségnek már van gyermeke. Your husband's attention naturally goes more to them. A férjnek a figyelme természetszerűleg inkább rájuk irányul. She really wants a child. És ezért Diti nagyon akar egy gyermeket. So one day she's feeling inspired. Egyik nap Diti inspirációt érez. As you can see in the picture, she looks quite inspired. És itt a képen lehet látni, itt elég inspiráltnak tűnik. And she approaches Kashyapa. És megközelíti Kasyapát. For union. Hogy egyesüljön vele. And Kashyapa says, it's not the time. És Kasyapa pedig mondja, hogy ez nem megfelelő idő. It's not the right place, it's not the right time, it's not the right circumstances. A helyidő körülmény nem megfelelő. We shouldn't do this. Ezt most nem szabad csinálni. We will, no problem. Fogjuk, nem probléma. Just not now. Csak nem most. But Diti persists. De Diti nagyon kitartó. So then in the end, Kashyapa, he gives in. És végül Kasyapa beadja a derekát. It's a duty of the husband to give the wife what she wants. Ez a férnek a kötelessége, hogy megadja a feleségnek azt, amire vágyik. And vice versa. És oda-vissza, vice versa. But after they finish, Kashyapa goes, he bathes and he returns and he says, the children born of this union will wreak havoc upon this planet. De aztán az egyesülés után Kasyapa elmegy, fürdőt vesz, és amikor visszajön, akkor mondja, hogy ebből az egyesülésből születő gyermekek káoszt és borzalmat fognak okozni a világnak. There's a time for sleeping. Van az alvásnak megfelelő ideje. There's recommended times for eating. Vannak javasolt időpontjai az étkezésnek. There are good times for study. Van jó ideje a tanulásnak. And similarly, there are good times for procreation. Hasonló módon a gyermeknemzésnek is megvannak a megfelelő időpontjai. In the Vedic concept, everything has a correct time.
A védikus rendszer szerint mindennek megvan a megfelelő ideje. But here, Kashyapa tells Diti, you've disregarded the demigods. De itt Kashyapa mondja Ditinek, hogy figyelmen kívül hagytad a félisteneket. The time you chose is the time that Lord Shiva is passing by in the sky with all of his goblins and ghosts surrounding him. Mert mondja neki, hogy az az időpont, amit választottál, abban az időben pont az Úr Shiva a követőivel, a szellemekkel és hasonló lényekkel együtt kell át az égen. You approached me with a polluted mind. You were not pure in consciousness. Egy szennyezett elmével közelítettél meg engem, nem volt tiszta a tudatod. You disobeyed me, I'm your husband. I said wait, you refused. És nem engedelmeskedtél nekem, én mondtam neked, hogy várjunk, és visszautasítottad. And I'm your husband. És én vagyok a férjed. On these bases and others, the children born from this union will be either ghostly or demoniac. És pont ezekből a tényezőkből kifolyólag azok a gyermekek, akik ebből az egyesülésből fognak születni, ők vagy szellemek lesznek, vagy pedig nagyon démonikusak. So Diti was very repentant. Diti nagyon sajnálta. And then Kashyapa said, because of your repentance, és Kashyapa utána mondta, hogy azért, mert megbántad. There is, every cloud has a silver lining, we say. Ugye szoktuk mondani, hogy minden felhőnek a körvonala ezüst színben ragyog. So there is some good news. Szóval van jó hír is. Your children will be so bad, hogy a gyermeked annyira rossz lesz, that Lord Vishnu himself will have to come to kill them. hogy az Úr Vishnunak személyesen kell jönnie, hogy elpusztítsa őket. So then Diti was really happy to hear that. Szóval Diti nagyon boldog volt, amikor ezt hallotta. Lord Vishnu is going to kill my children. Az Úr Vishnu fogja megölni a gyerekeimet. This is transcendental knowledge. Ez a transzcendentális tudás. When you have transcendental knowledge, then something which seems so terrible, you actually can cut through the emotion of it and understand that actually this is good. Ez a transzcendentális tudás, hogy lehet, hogy látszólag valami szörnyű dolgot hallasz, de hogyha át tudod vágni az érzelmeket, akkor rájössz arra, meglátod, hogy igazából mennyire nagyszerű. Very often we become obsessed with the packaging and we forget about what's inside. Nagyon sokszor leragadunk a csomagolásnál, és elfelejtjük, hogy mi van legbelül. So Diti may have been overcome by lust, but she knows, wow, being killed by Lord Vishnu, that means liberation from this world. That's a good thing. Szóval lehet, hogy Ditin felülkerekedett a kéj, és nem megfelelő dolgot csinál, de örült annak, hogy akkor végül az Úr Vishnu fogja a gyermekeit elpusztítani. And then he said the second good thing. Can anyone guess what the second good thing is? És van egy másik jó dolog, és van tippetek arra, hogy ez mi lehet? Prahlad Maharaj will be born. Yes. Hogy Prahlad Maharaj meg fog születni. In your dynasty, from one of your children will be born a great pure devotee. A dinasztiádban az egyik gyermeked fiaként megjelenik majd egy nagy bakta. And he will be as famous as the Lord himself. Aki pont olyan híres lesz, mint maga az Úr. This is a great benediction. Ez egy nagy áldás. So then Diti was a little pacified. Szóval Diti akkor így megnyugodott. But she was fearful. De azért félt. She kept these, there was actually two sons. Szóval két fia született. She kept them in her womb for 100 years. 100 éven keresztül a méhében tartotta őket. She didn't want them to come out. Nem akarta, hogy kibújjanak. Okay, does anyone know which was older? Hiranyakashipu or Hiranyaksha? Ki tudja, hogy ki volt az idősebb, Hiranyakashipu vagy Hiranyaksha? Sorry? Hiranyakashipu? Okay, who says Hiranyakashipu? Everyone has to vote. Mindenkinek szavaznia kell. Who says Hiranyakashipu was older? Hands. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Okay, and who says Hiranyaksha? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. How many of us? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay. Okay, Hiranyakashipu. Okay. Okay. So 8 verses 7. So it's close. We're unsure. Yeah. Nem vagyunk mi benne biztosak. So what happened actually was that
pravishta striya udaram, the semen entered the womb. Ugye a mag belép az anya méhébe, And so Hiranyakashipu entered first. Hiranyakasipu volt, aki először belépett, And then Hiranyaksha. és aztán Hiranyaksha. And then who came out of the womb first? És ki született meg Hiranyaksha. először? Yeah. Hiranyaksha. So, and then he was number one, and then number two was Hiranyakashipu. So Hiranyakashipu. which was older? Ki volt idősebb? Why? But he came out first. He came out first. De mégis ő született meg először. Okay, so in our conception, in our Western conception, whoever is, bless you, whoever's born first is older. In the Vedic conception, birth is a point of conception. Because when the semen enters the womb, or the fetus, at that point the soul enters. So when the soul enters, that is the point of birth, not when the baby comes out of the womb. Ugye a modern nyugati rendszer szerint, hogyha ikrekről beszélünk, akkor aki hamarabb születik, akkor az számít idősebbnek, de a védikus rendszer szerint a fogantatás pillanatát nézik, hogy valaki mikor születik, és akkor amelyik hamarabb belépett az anya mélybe, és akkor ott megjelenik a lélek, akkor ő az idősebb. So who's older? Szóval ki az idősebb? Hiranyakashipu. Hiranyakashipu. Yeah, because according to our conception, birth is at the point when the soul enters. And the soul enters at the point of conception. A mi felfogásunk szerint a születés akkor történik, amikor a lélek belép. Yeah, so Hiranyaksha. Hiranya means gold. Hiranyaks, ugye hiranya azt jelenti, hogy arany. And Aksha means to see. Aksha pedig azt jelenti, hogy He látni. sees gold everywhere. Very Azt jelenti, greedy. hogy mindenhol aranyat lát. Yeah. So, and Hiranyakashipu means gold bed. Hiranyakasipu pedig azt jelenti, hogy arany és ágy. So, both of them were so many bad qualities actually. They were the epitomes of bad qualities, unfortunately. Ők ketten a rossz tulajdonságoknak a megtestesítői voltak. So when they were in the womb for 100 years, the world was covered in darkness. Amíg 100 évig voltak az anyukájuk méhébe, addig a világot sötétség borította. And eventually the demigods, they came És végül jöttek a félistenek, to Lord Brahma and they said, what's happening here? és kérdezték az úr Brahmát, hogy mi történik itt. Something's, amiss. There's bad omens, there's darkness. Hogy ilyen rossz előjelek jelentek meg, sötétség van. And eventually when they were actually born, when they came out of the womb, then there were so many bad omens. És amikor megszülettek, akkor is rengeteg rossz ómen volt. So this is a story of how Hiranyakashipu and Hiranyaksha were born. Ez a története annak, hogy Hiranyakasipu és Hiranyaksha hogyan születtek meg. This is a bit of the backstory. Ez kicsit a háttértörténet. But then the question arises okay, so who are they both? Who are Hiranyakashipu and Hiranyaksha? De akkor felmerül a kérdés, hogy kik ők igazából, ki Hiranyakasipu és ki Hiranyaksha. And this is what we see throughout the Vedic literatures. There's a lot of question-answer. És a védikus irodalomban folyamatosan ezt látjuk, hogy kérdések és válaszok hangzanak el. Many stories. Sok történet. And there's always a why. És mindig egy miért. There's always something behind in the background and something behind that and something behind that. And miért mindig van valami a háttérben. And it's when you piece it all together, it's very interesting. It's like putting a puzzle together. És amikor az ember ezeket összerakja, nagyon érdekes történet bontakozik ki, mint amikor az ember puzzle darabokat helyez össze. So we heard about the point of Varahadev appearing. Szóval hallottunk akkor Varahadevnak a megjelenéséről. To kill Hiranyaksha. Aki azért jelent meg, hogy megölje Hiranyaksát. And then we go back and we hear about the birth of H&H. Aztán visszamegyünk a történetbe, és akkor hallunk kettőjüknek a születéséről, Hiranyakasipu, Hiranyaksha. And now we're going to hear about J and V.
És most pedig róluk fogunk hallani Jay és Vijay történetet. I was going to ask them, who is Jay and V? Jay and Vijay. J és V-nek a történetét. Kik ők? Okay. So, the story of Jay and Vijay. Most következik Jay és Vijay története. So one day the 4 Kumaras Egyszer a 4 kumára, were wandering around. akik utaztak mindenfelé, So they decided not to follow their father's order to have children. They want to remain brahmacharis. ők úgy döntöttek, hogy nem követik apjuk utasítását, hogy megházasodjanak, hanem brahmacharik maradnak. They had the benediction of never aging. They would forever be like 5-year-olds. Azt az áldást kapták, hogy nem fognak soha megöregedni, és mindig a testük mindig 5 éves marad. And as you can see, they would walk around naked. És ahogy látjátok, mesztelenül jöttek-mentek. They were little children. Kicsi gyerekek voltak. And little children, people don't mind whatever they do. They go wherever they want, they do whatever they want, they say whatever they want. Kisgyerekek miatt az emberek nem aggódnak, oda mennek, azt mondanak, amit akarnak. But actually they were the oldest personalities on the planet. De valójában ők voltak a legidősebb személyek a bolygón. They were very knowledgeable. Nagyon nagy tudással rendelkeztek. And they were very realized. És nagyon megvalósítottak voltak. So they decided, okay, maybe today we can go to Vaikuntha. És úgy döntöttek egy nap, hogy hát ma elmehetnénk Vajkuntára. So they decided to go and they walked through gate 1 and gate 2 and gate 3 all the way through gate 6 of Vaikuntha. És akkor el is indultak, és mentek át a kapukon, első kapun, második kapun, és egészen a 6. kapuig, Vajkuntának a 6. kapujáig eljutottak. And then they arrived at the 7th gate. És a 6. is átmenve eljutottak a 7. kapuig. And at this gate there were 2 gatekeepers. És ennél a kapunál volt 2 ajtónáló, vagy 2 őr. And they were Jay and Vijay. Ez a 2 kapuőr, ez Jay volt és Vijay. And they were just walking through like they have no care in the world. They ignored Jay and Vijay. They thought, who's going to stop us? És akkor csak így hát mentek át, gondolták, hogy bennünket ki fog megállítani. And suddenly Jay and Vijay said, stop! És hirtelen Jay és Vijay rájuk kiáltott, álljatok meg! You are not allowed to pass through this gate. Nem mehettek be ezen a 7. kapun. You cannot come to Vaikuntha. Nem léphettek be a Vajkuntára. So you know there are many gates. There's a sanctum and then the inner sanctum. The 7th gate gave entrance into the inner sanctum of Vaikuntha. Ugye itt több kapuról beszélünk Vajkunta vonatkozásában, akkor van a előtér, a belső tér, és akkor ez volt a 7. kapu, a belső tér védelmi kapuja. So the Kumaras looked around and they said, no one has ever checked our movements. A kumárák így körbenéztek, és mondták, hogy eddig soha senki nem korlátozta a szabad mozgásunkat. Who do you think you are? Mit gondoltok, kik vagytok ti? Prabhupada uses this word in English. You have a discordant mentality. Your mentality is not correct. It's not in accord with the atmosphere. This is Vaikuntha. Prabhupád használja ezt a kifejezést, hogy oda nem illő. Szóval van egy mentalitás, egy gondolkodásmód, ami nem oda illik. You don't belong here. És nyilvánvaló, hogy nem tartoztok ide. You think you can stop us. Ti azt gondoljátok, hogy bennünket meg tudtok állítani? Meg tudtok állítani abban a törekvésünkben, hogy belépjünk Vajkuntára? You're obviously in illusion. Biztos, hogy illúzióba vagytok. You don't belong here. You shouldn't be here. Nyilvánvaló, hogy illúzióba vagytok, nem itt valók vagytok. And therefore we curse you. Ezért megátkozunk benneteket. We curse you that you have to go to the place where your mentality belongs, and that is the earthly realm. Ezért azzal átkozunk meg benneteket, hogy oda kell mennetek, ahova a tudatállapotok diktál benneteket, ami pedig a földbolygó. Or the material world. Vagy anyagi világ. Yeah. Obviously you're ridden, you see friends and enemies, you see differences. You don't recognize who we are. Mert nyilvánvaló, hogy különbséget tesztek barát és ellenség között, nem ismeritek fel, hogy mi kik vagyunk, nem látok egyenlően. Jay and Vijay saw these young boys, they were going red, they had anger in their eyes, they cursed, they became scared.
Szóval Jay és Vijay, mikor látta ezeket a kisfiúkat, akiknek a dűtől vörös lett az arca és átkokat szórtak, akkor nagyon megijedtek. You know, if there's an argument going on outside, then you hear. Amikor van egy kiabálás odakint, és az ember meghallja. So Lord Vishnu was in the palace, but he heard. Az Úr Vishnu ott volt a palotában, de meghallotta. And he heard that the Kumaras were at the front gate. És hallotta, hogy a kumárák ott vannak a kapunál. So then he rushed to the scene. Szóval oda szaladt a helyszínre. And he immediately called on to what was happening. Jay and Vijay to stop them from entering. És akkor egyből tudta, hogy mi történt. Jay és Vijay megállította őket, nem léphettek be. And the first thing the Lord did was that he began to apologize. I'm so sorry to the Kumaras. És az első dolog, amit az Úr csinált, hogy elkezdett bocsánatot kérni a kumáráktól, bocsássatok meg. I'm so sorry that you were stopped from coming into Vaikuntha. Please forgive. Nagyon sajnálom, hogy nem jöhettetek be Vaikuntára, kérlek bocsássatok meg. These are my servants. Ők az én szolgáim. They are doing what they're doing under my direction. Az én utasításomat követve végzik a dolgukat. And therefore I take full responsibility. Ezért teljes felelősséggel tartozom az ő tetteikért. Actually, this is my fault. I apologize to you. Igazából ez az én hibám, én kérek tőletek elnézést. So then hearing this from the Lord, the Kumaras, they softened a little. They were still angry, but they softened. Amikor az Úrtól ezeket a szavakat hallották, akkor a kumárák úgy megenyhültek. Még mindig dühösek voltak, de úgy lecsillapodtak. When Jay and Vijay saw the Kumaras were softening, they also became soft. Amikor Jay és Vijay látta a kumárákon, hogy megenyhültek, akkor ők is megnyugodtak egy kicsit. And everything became sort of, things cooled down. És úgy lehűlt a konfliktus. Vishnu Chakravarti Thakur, he explains that, often devotees ask, okay, why were, because of, the Kumaras, are they devotees? Ugye a kumárák, ők bakták? Are they devotees? Bakták. Sort of. Means? Nagyjából. They're Brahmavadis. Ők brahmavádik. Is a Brahmavadi a devotee? A brahmavádi egy bakta? So the four Kumaras, yes, they're Brahmavadis. 4 kumára, ők brahmavádik. Brahmavadis are pretty much like Mayavadis. Brahmavádik nagyon hasonlóak a mayavádikhoz. Meaning they hold the impersonal conception of the Lord to be the supreme. Ők azt tartják, hogy az Úrnak a személytelen aspektusa a legmagasabb rendű. And therefore their goal in life is to merge into the oneness of the Lord. Ezért az ő életüknek a célja beleolvadni az Úrral való egységbe. Yeah. So before this story, they're Brahmavadis. They're not Enchantaras. So ezt a történetet megelőzően ők brahmavádik voltak egy ilyen santaraszában. Még az se. Yeah. So they're not Enchantaras. Még nem is santaraszában. They're Brahmavadis. Brahmavádik voltak. So why? So actually, the fact that Jay and Vijay stopped them. So Vishnu Chakravarti Thakur, he explains the fact that Jay and Vijay stopped them from coming is actually a good thing. És Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, hogy az, hogy Jay és Vijay megállította őket, igazából ez egy jó dolog volt. They were not qualified to enter Vaikuntha. Mert nem voltak képesítettek arra, hogy belépjenek a Vaikuntára. How can a Mayavadi, a Brahmavadi enter into Vaikuntha? Egy brahmavádi, egy mayavádi hogyan léphetne be Vaikuntára? He's not qualified. Nem képesítettek. He doesn't even think the Lord is real. Még azt sem gondolják, hogy az Úr valóságos. If I come into your home, Peter, hogyha elmegyek az otthonodba, Péter, but in my mind I'm thinking he doesn't even really exist. De hogyha közben azon gondolkozok, hogy igazából nem is létezel, I don't deserve to come to your home. Akkor nem érdemlem meg, hogy belépjek hozzá. I'm an offender. Mert akkor csak egy sértő vagyok. So they weren't qualified and therefore Jay and Vijay stopped them. Szóval nem voltak képesítettek, ezért Jay és Vijay megállította őket. So there was a good reason. That's one reason why. Szóval jó okuk volt rá. The second reason why this whole pastime happened is because the Lord wanted a fight. És a második oka annak, hogy ez a keftelés megtörtént, hogy az Úr akart egy jót harcolni. So, there are 5 primary rasas.
Ugye van öt elsődleges rasza. Madhurya rasa, Madhurya rasa, yeah, which is conjugal relationship. ami a szerelmi kapcsolat. Vatsalya rasa, parenthood. Vatsalya, szülői kapcsolat. Sakhya rasa, which is friendship. Sakhya rasa, a baráti kapcsolat. Dasya rasa, which is servitude. A dāsa rasa, az a szolgai kapcsolat. And then Shanta rasa, which is neutrality, like trees and animals. És a Shanta rasa, az pedig a semleges, mint a fák vagy az állatok. So they're the 5 primary rasas, but then there are also secondary rasas. Ez az 5 elsődleges rasza, de vannak másodlagos rasszák. And there's 7 in number. És ez 7 ilyen van. So in the Bhakti Rasamrita Sindhu, these are all detailed. A Bhakti Rasamrita Sindhuban ezekről részletesen lehet olvasni. And Krishna is Akhila Rasamrita Murti. He loves variety of rasas. És Krishna, ő nagyon szereti a raszáknak a változatosságát. He likes to have experiences. Ő szeret megtapasztalni mindent. He likes adventure. Szereti a kalandot. He really likes variety. Szereti a változatosságot. Some of these rasas can be mixed, some of them can't be mixed. Vannak rasszák, amiket lehet keverni, és vannak, amiket nem. Yeah. So one of the rasas Krishna really likes or experiences is fighting sometimes. Egy rassza, amit Krishna úgy szeret időnként, ez a harc. And Lord Vishnu just felt like a good fight. És az Úr Vishnu úgy érezte, hogy már úgy eljött az ideje egy jó harcnak. And okay, he could get Jai and Vijay, but you know, he's Lord Vishnu. They're not going to fight with him. És persze megkérheti Jayat és Vijayt, de hát az Úr Vishnu nem fognak vele harcolni. And even if he does persuade them to fight, it's going to be like a play fight, because they're not really going to punch him. És hogyha még valahogy rá is tudja őket venni, meg tudja őket győzni, akkor se lesz igazi a harc, mert ez csak ilyen játék lesz a részükről. So the Lord wanted to create a situation where he could have a real fight. Az Úr akar teremteni egy olyan helyzetet, ahol igazi küzdelemben lehet része. So then he created this whole situation. The 4 Kumaras cursed Jai and Vijay. Szóval megteremtette ezt az egész szituációt, a 4 kumára megátkozta Jayat és Vijayt. And in the end they had a choice. És volt egy választásuk. The choice was 3 lives as demons, or how many lives? 7 lives as devotees. Ez volt a választási lehetőségük, hogy 3 élet démonként, vagy 7 élet baktaként. Which would you choose and why? Melyiket választanátok, és miért? Which would you choose? Not which would they choose. Which would you Nem, choose? hogy ők mit választottak, Yeah? hanem ti mit választottatok volna. Vagy mit választanátok. Who would choose 3 lives as demons? Ki választana 3 életet démonként? So you wouldn't mind being a demon? Szerintem bánnád, hogy démonnak kell lenni? Raping women, killing brahmanas, so many terrible activities, drinking alcohol, meat eating, all of these things. Szerintem bánnád, hogy akkor így erőszakoskodni kell, húst kell enni, le kell részegedni, brámanákat kell gyilkolni. Who would like to be devotees for 7 lives? Ki szeretne 7 életre bakta lenni? Okay, most of you. Some people do. Gaurachandra, what do you think? Huh? Bhakta. Srilokama? Demon? Demon. He's sick, so he's not thinking straight. Yes, please. I've done all those things that demons do. I used to be a demon. I know what it is. I don't want to experience that anymore. So, yeah. Having all the sins, even lottery tickets. So they chose to be demons for 3 years, 3 lives. 3 életre szóló démoni létezést választották. And the thinking was, the theory behind it, És a mögöttes gondolat, ami emögött húzódott, az volt, was that okay, 3 lives. See, they were heartbroken to ugye be leaving Vaikuntha. nagyon össze volt törve a szívük, hogy el kell hagyniuk Vajkuntát. Their everything is service to the Lord. Az Úrnak végzett szolgálat volt a mindenük. They live, breathe, walk, talk, serving Lord Vishnu. Az Úr Vishnu szolgálata éltette őket minden szempontból. That's what we have to do too.
Nekünk is ezt kell csinálnunk. Yeah, our everything has to become service to the Lord, Lord Krishna. Minden, amink csak van, azt az Úr szolgálatába kell ajánlanunk. So they said, we're being sent away. We've never been down to that nasty, dirty place. We just heard about it. We never wanted to go there. És akkor mondták, hogy hát most elküldenek minket oda, soha nem voltunk még azon a szörnyű, gusztustalan helyen, amiről meg csak hallomásból is tudunk. We want to come back as soon as possible. Olyan gyorsan akarunk visszajönni, amilyen gyorsan csak lehet. And at the end of the day, what is the most important thing? És a nap végén akkor mi a legfontosabb dolog? How does it go? Hogyan is mondják? Svarga apavarga narkeshu apitulyartha darshinaha. How does it start? Svarga. So this is describing Chitraketu. Narayana parasarve nakutashchanya bibhiti. Svarga apavarga narkeshu apitulyartha darshinaha. So when Chitraketu is cursed by Parvati, Amikor Chitrakétut megátkozza Parvati, you're laughing like a demon, you will be born as a demon. Úgy nevetsz, mint egy démon, szüles meg démonként. So then in Chitraketu became Vritrasura. Szóval Chitrakétu akkor Vritrasuraként született meg. But upon being cursed, Chitraketu is totally peaceful. De amikor kapta ezt az átkot, akkor Chitrakétu nagyon békés volt. Chitraketu was a pure devotee, a premi bhakta. Chitrakétu egy tiszta bakta volt, egy prémi bakta. He was cursed that he would have a body of a demon. Megátkozták, hogy el kelljen fogadni egy démoni testet. And he's undisturbed, equipoised, unaffected. Ez nem zavarta őt meg, nem volt rá hatással. And Parvati turns around to Lord Shiva and says, what's wrong with this guy? He doesn't care. És Parvati odafordul az Úr Shivához, hogy mi a baj ezzel a fickóval, nem is érdekli, hogy megátkoztam. and then Lord Shiva quotes this verse. He says, Narayana parasarve nakutaschanya bibhati svarga apavarga narkeshu api tulyartha darshinaha. És akkor az Úr Shiva idézi ezt a verset. So he says, Narayana parasarve, for one who is fully surrendered to the Lord. Az, aki teljesen meghódolt az Úrnak, The Lord is in his heart. az Úr ott van a szívében, There's nothing else he wants. semmi más nincs, amit ő akar. The Lord is his life and soul. Az Úr, az ő élete és lelke. Fully surrendered, parasarve, everything is the Lord's. Nothing's mine. Teljesen meghódolt, minden az Úr és semmi sem az enyém. Nakutaschanya bibhyati, there's no fear. Nincs benne semmilyen félelem. Yeah, so they asked Prabhupada, you have no fear. Prabhupádnak is feltették ezt a kérdést, Prabhupád, te nem félsz semmitől. Prabhupada said, because I'm fully surrendered to the Lord. When you're surrendered to Krishna, there's no need to fear anything. Mondta, hogy azért nem félek semmitől, mert teljesen meghódoltam az Úrnak. Hogyha valaki teljesen meghódol, akkor benne nincsen félelem. So Lord Shiva says, Svarga, heavenly planets, Apavarga, liberation, Narkeshu, hellish planets. Ugye ott vannak a mennyei bolygók, felszabadulás, pokoli bolygók. He sees everything as equal. De mindent egyenlőnek lát. Tulya, everything's equal. Mindent túl egyenlőnek lát. Why? Miért? Because in any situation, in every situation, he's thinking of the Lord, he's connected with the Lord. Azért, mert minden helyzetben, minden körülményben az Úrra gondol, és az Úrral van. The external circumstances, because the connection is so deep, the external circumstances don't matter. Ugye, mivel ott van ez a nagyon mély kapcsolat, ezért a külső körülmény az nem számít. It reminds me of a verse in 7th canto, 1st chapter, 29, I think, 28 maybe. Ez a dolog emlékeztet engem egy versre, 7-ének első fejezet, azt hiszem 29-es vers. Narad Muni is speaking to Yudhishthira Maharaj. Narada Muni beszél Yudhishthira Maharajnak. And they're talking about Hiranyakashipu. És Hiranyakashipu a téma, amiről beszélgetnek. And basically what he's saying is that, so the gopis, they attain perfection by loving relationship with Krishna. És ugye a gopik azzal érik el a tökéletességet, hogy szeretetük van Krishna felé. The Vrishnis, the Yadus, they attain perfection by having a familial relationship with Krishna. Family. A Yaduk, a Vrishnik pedig úgy érik el a tökéletességet, hogy ilyen családi kötelék fűzi őket Krishnához. And
forget whether it's Ravan, Kumbhakarna, or Hiranyakashipu, Hiranyaksha, but they will attain perfection through remembering Krishna in anger. És most ezt elfelejtem, hogy ez Rávana, Kumbhakarna, vagy Hiranyaksa, Hiranyakashipu, de ők úgy érik el a tökéletességet, hogy dühvel emlékeznek Krishnára. The point is remembrance of Krishna. De a fő dolog a Krishnára való emlékezés. However you remember him, függetlenül attól, hogy hogyan emlékezel rá. The point is if you remember him, then everything becomes perfect. De a lényeg, hogy ha emlékezel rá, akkor minden tökéletessé válik. And actually sometimes when you're really angry with someone or really fearful of someone, then the intensity of that remembrance is greater. És ugye, hogyha valakire nagyon dühös vagy nagyon intenzíven gondolsz, akkor ez felerősíti azt az emlékezést vagy érzelmeket. So Ravana was always thinking about Ram. Ram's coming, he's going to take Sita. Ram's coming, he's going to take Sita. Rávan folyamatosan Rámára gondolt. Jön ez a Rám, elviszi Szítát, elviszi Szítát. So he was always fearful. Mindig ott volt benne a félelem. And always thinking Ram. És mindig csak Rámára gondolt. In the same way, Hiranyakashipu, or Hiranyaksha here, he's fighting with Varahadev. Hiranyakashipu was fighting with Nishingadev because Prahlad Maharaj said to Hiranyakashipu that I'm worshipping Lord Vishnu. And Hiranyakashipu said, he's my enemy, my greatest enemy. Why are you worshipping him? Prahlad Maharaj mondta Hiranyakashipunak, hogy én az Úr Visnut imádom. Hiranyakashipu megmondta, hogy de hát miért imádod őt? Ő az én legnagyobb ellenségem. So his greatest enemy is Vishnu. He's always thinking of Vishnu. Az ő legnagyobb ellensége volt Vishnu, mindig rá gondolt. Shishupal, similarly, he was constantly criticizing Krishna. Shishupal is folyamatosan Krishnát kritizálta. Krishna said to Shishupal, you have 100 more chances. Krishna mondta Shishupalnak, hogy 100 esélyed van. You can criticize me all you like. Say whatever you want. Azt mondhatsz, amit akarsz, úgy kritizálsz, ahogy akarsz. But your 100th criticism and you're finished. De a 100. után véged van. 100. kritika után véged van. So then Shishupal started criticizing. És akkor Shishupal elkezdte a kritizálást. So he was just so envious of Krishna. És nagyon dühös volt, nagyon irigy volt Krishnára. And in that way he was always just thinking of Krishna. És ilyen módon folyamatosan Krishnára gondolt. So they were so this is why Jay and Vijay, they chose these 3 lives. Ezért van az, hogy Jay és Vijay ezt a 3 életet választották. Okay, whatever the situation, we don't want to be away for too long, and we'll be absorbed in Lord Vishnu anyway. Bármi is legyen a helyzet, nem akarunk túl sokáig távol lenni, és így vagy úgy, de az Úr Visnura fogunk emlékezni. So they were cast down into the material realm. És akkor lelettek küldve az anyagi szférába. One thing I wanted to dwell on a little. Volt egy dolog, amiről egy kicsit bővebben akartam beszélni. Is a nice verse. Ez egy szép vers. Which describes the Kumaras, they began as Brahmavadis. És ami pedig a kumárákról szól, mert ugye ők brahmavádikként kezdték. But they were transformed during this pastime. De a keftelés alatt megváltoztak. And this verse describes their transformation. És ez a vers beszél az ő változásukról, transformációjukról. Tasyara vinda nayanasya padara vinda kinjalka mishra tulasi makaranda vayu antargatasva vivarena chakaratesham sankshobam akshajashama pichitta tanvo. Someone to read the translation. Manaji? Amikor az Istenség személyisége lótuszlábának ujjairól a szél a bölcsek orrába sodorta a tulasz levelek illatát, a bölcsek úgy érezték, testükben és elméjükben változás megy végbe, pedig mindannyian a személytelen Brahman felfogáshoz ragaszkodtak. So, whilst the Kumaras were in this interaction, miért voltak a kumárák benne ebbe az interakcióba? Something very, very special happened. Valami nagyon különleges dolog történt. What was that thing? Mi volt ez? There was a breeze. Volt egy szellő, egy fuvallat. And it passed over the tulsi,
which is on the feet of the Lord. És elhaladt az Úr lótuszlábán lévő tulasi levél mellett. So if you look carefully, Gaur-Nitai also they have tulsi on their feet. Hogyha figyelmesen nézitek, akkor Gaur-Nitainak a lótuszlábán mindig van tulasi levél. So that breeze picked up an aroma from that tulsi on the lotus feet of the Lord. Ez a szellő, ez a fuvallat felkapta a tulasi levelek illatát az Úr lótuszlábától. And that breeze entered into the nostrils of the Kumaras. És ez a fuvallat akkor így belépett a kumáráknak az orjukába. And when that breeze entered Antargata, as it entered their nostrils, it created a change. És amikor ez az illat megcsapta az orrukat, akkor változást idézett elő bennük. Not just a change, it brought about a transformation in their hearts. Nem csak, hogy változást, hanem a szívükben okozott gyökeres változást. Because they came in touch with the Lord. Azért, mert kapcsolatba kerültek ilyen módon az Úrral. And they went from being Brahmavadis to Bhaktas. És a Brahmavádikból bakták lettek. That is a huge change. Ez egy hatalmas változás. We can see that, when devotees talk about their interactions with Prabhupada, Prabhupada brought about a similar transformation in people. Amikor bakták beszélnek, vagy emberek beszéltek Prabhupáddal, akkor Prabhupád ugyanilyen változást okozott emberekben. Because when you come in touch with Krishna, there's no more denying him. Mert amikor az ember kapcsolatba kerül Krishnával, onnantól már nem lehet őt letagadni. When you come in touch with a pure representative of Krishna, you can't deny him. Amikor valaki Krishnának a tiszta képviselőjével találkozik, onnantól kezdve nem lehet letagadni. So they became bhaktas. At that point they became shanta bhaktas. És akkor bakták lettek, és shanta bakták lettek. So shanta bhaktas are not active in their desire to serve. A shanta bakták, ők nem aktívak abban a vágyukban, hogy szolgálják Krishnát. But on that basis they can enter Vaikuntha. De ezen az alapon már beléphetnek Vaikuntába. But I just wanted to hone in on the power of this, Kinjalika Mishra Tulsi. It was mixed with the fragrance of Tulsi. Ugye ez a Mishra Tulsi, hogy a Tulsi levél illatával keveredett szellő. And how powerful acts of devotion are. How powerful acts of devotion are. Hogy az odaadásnak ezek a tettei milyen hatalommal bírnak. Stepping into the temple. Belépni a templomba. Seeing a devotee. Látni egy baktát. Walking into the temple room. Besétálni a templom szobába. Taking darshan of Srila Prabhupada and then Dharnitai Vijaya Gauranga. Ugye belépni a szentélybe, megkapni Srila Prabhupádnak, aztán Dharnitai Vijaya Gaurangának a darsanját. Taking Charanamrita. Elfogadni Charanamritát. Taking prasadam. Prasadamot tisztelni. Chanting Hare Krishna. Hare Krishnát énekelni. Reading. Olvasni. Studying Prabhupada's books. Tanulmányozni Prabhupád könyveit. We do not know or realize how powerful these things are. Nem tudjuk és nem fogjuk föl, hogy ezeknek a dolgoknak milyen ereje van. Especially after a few months or years of practicing these things, we begin to become almost immune to their power. Főleg pár évnyi vagy pár hónapnyi gyakorlás után észre se vesszük ezeknek a dolgoknak az erejét. I think it was last year there was a young man who came for a Sunday program and there was a fired up kirtan going on. Azt hiszem ez múlt évben jött egy fiatal férfi a vasárnapi programra, és volt egy nagyon lelkes kirtan a program végén. And he looked at Gaur-Nitai. Ránézett Gaur-Nitaira. And he said, I think Shinkodev, maybe you remember this? He said, you only heard this. Én csak hallottam ezt And then he said, the guys on the altar, they're dancing. És mondta, hogy azok a fickók ott fönn az oltáron táncolnak. He saw them dancing. Látta őket táncolni. And it was just such a powerful experience for him. Számára ez egy hihetetlen élmény volt. The Lord reciprocated with him because he was open, because he was... az Úr viszonzott így vele, mert nyitott volt. Because he wanted to give him some mercy. Azért, mert az Úr akart neki kegyet adni. And when we become accustomed to these things, we do them every day or regularly, then we forget how, when you first walked into the temple room, when you first took prasadam,
when you first met devotees, when you first saw the deities, it was such a special experience. De ezekhez nagyon könnyűn úgy hozzá tudunk szokni, és olyan hétköznapi dolgokká válnak a szemünkben, de emlékezzetek arra, amikor először jöttetek a templomba, először léptetek be a templom szobába, először találkoztatok egy baktával, először tiszteltetek praszádamot. Milyen különleges dolgok voltak ezek. We should be careful not to become mechanical in our devotional practices. Óvatosnak kell lennünk, hogy a lelki gyakorlatainkban ne váljunk mechanikussá. We have to maintain that freshness somehow, remind ourselves how powerful and wonderful these things are. Ezt a frissességet akkor így fenn kell magunkban tartanunk, meg kell őrizni, és emlékeztetni kell magunkat arra, hogy ezek a dolgok mennyire különlegesek. And the more we're attentive to the details, the more we'll find that we're really connecting with them in a very meaningful way. És minél jobban figyelünk a részletekre, annál jobban meg fogjuk találni a módját, hogy hogyan tudunk ezekkel a dolgokkal egy jelentőségteljes módon kapcsolódni. I'd say there are two very important keys to advancing in Krishna consciousness. Azt mondanám, hogy a Krishna tudatban való fejlődésnek van két kiemelt pontja, vagy két kulcsa. The first is consistency. Az egyik az a konzisztencia, vagy kitartás. Doing the right things daily. Minden nap megtenni a jó dolgot. And then the second thing is, one of the problems with consistency is that it very quickly become mechanical. De ezzel a konzisztenciával az a probléma, hogy nagyon mechanikussá tud válni. So if we can oppose that mechanical tendency by being attentive. De ezt azzal tudjuk ellensúlyozni, hogy nagyon figyelmesek vagyunk. By being very conscious to remain attentive in our spiritual endeavors. Tudatosak vagyunk arról, hogy figyelmesnek kell lennünk a lelki gyakorlataink végzése során. So consistent and attentive. Konzisztens, kitartó és figyelmes. And if you can do that, then you'll find that advancement is rapid. És hogyha ezt a két dolgot meg tudod csinálni, akkor azt fogod tapasztalni, hogy a fejlődés az gyors. I could say more on this slide, but I won't for now. Tudnék többet is mondani erről, de nem fogok most. I want to leave some time for questions if there are more. Fogok hagyni valamennyi időt kérdésekre, hogyha van még. So just to go over, I kind of mentioned it, the three lives of Jaya and Vijaya. Nagyjából említettem, de hogy így átmenjünk rajta, Jaya és Vijaya három élete a következő. Hiranyaksha and Hiranyakashipu, Jaya and Vijaya. Ők Jaya és Vijaya, Hiranyaksha, Hiranyakashipu. Hiranyaksha was Jaya. Hiranyaksha volt Jaya. Then Ravana and Kumbhakarna. Aztán ott van Rávana és Kumbhakarna. And then Shishupal and Dantavakra. És ott van Shishupal és Dantavakra. So Hiranyaksha represented greed. Hiranyaksha, ő képviselte a mohóságot. No, Hiranyaksha represented, greed. And Hiranyakashipu represented pride. Hiranyakashipu pedig a büszkeséget. Ravana represented lust. Rávana a két jelképezte. Kumbhakarna represented illusion because he was sleeping. Kumbhakarna az illúziót képviseli. Shishupal represented envy. He was very envious of Krishna. Shishupal ő az irítséget képviseli. And Dantavakra represented anger. Dantavakra pedig a dühöt. Because Dantavakra, they were brothers. Ők is testvérek voltak. Krishna had killed Shishupal. Krishnának el kellett pusztítani a Shishupát. Krishna had killed Shalya, who was a good friend of Dantavakra. Krishna megölte Salját, aki Dantavakrának egy jó barátja volt. And therefore Dantavakra was very angry against Krishna always. És Dantavakra mindig nagyon dühös volt Krishnára. So these six, they represent Kam, Krodh, Lobh, Moh, Mad, Matsarya, the six enemies of the living entity. Ők hatan az egyéni élőlénynek a hat ellenségét képviselik, jelképezik. Yeah, so lust, anger, pride, greed, envy, illusion. Két düh, mohóság, irigység, illúzió, büszkeség. So Madhvacharya, he says that Madhvacharya a következőket mondja. Scripture can be understood in three ways. Hogy a szentírásokat háromféleképpen lehet megérteni. Number one is literal.
Az első értelmezés az a szó szerinti. When Krishna says in the Bhagavad Gita that you're not this body, you're spirit, soul, it's a literal statement. Amikor Krishna mondja a Bhagavad Gítába, hogy nem ez a test az énet, hanem örök szellemi lélek, vagy ezt szó szerint kell érteni. Second way he explains is that we can understand or take moral and ethical lessons from Scripture. És ugye a második szintje a Szentírások értelmezésének, hogy erkölcsi, morális tanításokat tudunk belőle kapni. For example, in the 9th canto it talks about King Rantidev and he was very charitable. We can learn lessons. Mondjuk 9. énekben olvashatunk Rantidev Maharaj történetéről, aki nagyon adakozó volt, akkor erről a adakozói hangulatról tudunk tanulni. And then finally, Madhvacharya says that there's a metaphorical. És Madhvacharya akkor mondja, hogy a Szentírások értelmezésének a harmadik szintje, ez egy metaforikus. Yeah, so what is explained for these six is that in order for Jaya and Vijaya to reach Vaikuntha, they had to go through these six purifications. Hogy Jaya és Vijaya újra vissza tudjon térni Vaikunthára, akkor ezen a 6 tisztuláson át kellett esniük. You have to overcome, the living entity has to overcome these 6 enemies: lust, pride, anger, greed, envy and illusion in order to return back home, back to Godhead. Az egyéni élőlénynek ezt a 6 hiányosságot vagy hibát akkor le kell győznie, mielőtt visszajutna a lelki világba. So each pastime has many levels, different perspectives. Ugye a egyes kefteléseknek nagyon sok szintje van. The writings of the acharyas really give a lot of insight often. So. Az ácsáryáknak az írásai sok betekintést nyújtanak a Szentírásokban. So, yeah, and here of course we know that Varahadev killed Hiranyaksha. És persze tudjuk, hogy Varahadev elpusztította Hiranyaksát. And Nrsingadev killed Hiranyakashipu. És Nrsimhadev pedig megölte Hiranyakashiput. So, we've spoken about Varahadev. Ugye beszéltünk Varahadevról. Going back to how Hiranyaksha and Hiranyakashipu were born. Aztán visszaugrik a történet oda, hogy Hiranyakashipu és Hiranyaksha megszületik. And then their previous life as Jaya and Vijaya. Aztán pedig visszamegyünk korábbi életükben, amikor Jaya és Vijaya voltak. Yeah, and this is like a summary of today's session. Ez a mai előadásnak egyfajta összefoglalója. Yes, this fight, like I said, 17, 18 and 19 is really describing the fight between these two. Ugye a 17, 18, 19. fejezetek ezt a kettőjük közötti harcot írja le. It's quite a fight. Egy jó kis harc. With lots of ups and downs. Sok hullámvölgyel és hullámheggyel. You know, the Lord can just knock him out in one blow. Ugye az Úr csak egy ütéssel kiüthette volna. And in the end he does. És a végén meg is teszi. He strikes him in the base of the ear. A fül tövénél üti meg. Just like a little slap. Mint egy ilyen tockos, igen, vagy egy pofont adott neki. Yeah, but it's after a lot of mace fighting and punching and so many things. De ez már azután van, ahol nagyon sok buzogányharc és mindenfajta fegyvernemmel harcoltak. All the demigods are watching. Az összes félisten nézi. And they shout out to the Lord, kill him, finish him now, it's getting too much. És kiabálnak így az Úrnak, hogy öld most már meg, elég ebből. So then Varahadev says, okay, and he just slaps him and he's És finished. akkor Varahadev mondja, jó, hát akkor ad neki egy taslit. But you know, there's a bit of fun, you know, for Varahadev, it's fun. Szóval Varahadev számára ez élvezet. He's looking for just a bit of fight, you know. Ő csak úgy akart egy kicsit harcolni. If this was Jaya in his form in Vaikuntha, he wouldn't fight in the same way as Hiranyaksha fights him. Hogyha ez Jaya lenne a lelki világban, akkor ő nem lett volna hajlandó ugyanígy harcolni az Úr ellen, mint ebben a születésében. So this Virya Ras, this fighting rasa, is you know, the Lord likes it. Ez a Virya Rasa, vagy harci szellem, hangulat, ez szereti az Úr. And then Varahadev is his role is complete.
És akkor Varahadevnak a szerepe az beteljesedik, vagy teljessé válik. So that is today's session. Ez volt a mai előadás. Last week, or last time, we discussed universal elmúlt affairs. alkalom. Next week, Következő hét, we will be discussing chapters 20 to 24. a 20-tól a 24. fejezetig tartó részt fogjuk átbeszélni. Devahuti is the daughter of Swayambhuva Manu. Devahuti, ő Swayambhuva Manunak a lánya. Swayambhuva Manu is the son of Swayambhuva Manu pedig kinek a fia? Brahma. Brahmának a fia. Yeah, so just going back to the family Csak tree. kicsit visszatérve a családfára. And Devahuti is looking for a suitable husband. Devahuti pedig keres egy megfelelő férjet. Naturally, Swayambhuva Manu and Shatarupa, they're looking for a good husband for their daughter. Ez egy természetes dolog, hogy Swayambhuva Manu és Shatarupa akkor egy megfelelő férj után kutatnak a lányuknak. And Kardama Muni is a great sage of great learning and austerity. És Kardama Muni akkor egy nagy bölcs, aki nagy lemondásokat és vezekléseket végzett. And he has darshan of the Lord. És neki megvolt az Úr darsanja. And he asks for a wife of like disposition. Szóval amikor megkapja az Úrnak a darsanyát, akkor egy olyan feleséget kér, aki hasonló beállítottságú. So then, through his mystical ability, the Lord connects, ultimately it's the Lord, he connects Devahuti and Kardama Muni. És akkor végül az Úr akkor így összeköti Devahutit és Kardama Munit. And along the way there are many wonderful, very instructive lessons about Grihastha life. És a családos élettel kapcsolatban nagyon sok hasznos elv vagy tanítás van ebben a történetben. So that's what we'll be discussing next week. Ezt fogjuk a következő héten megbeszélni. And then we'll have a break Aztán szünetet for the tartunk. festival. Ott lesz a fesztivál And 28-án. then 3 weeks from today És mához képest 3 hétre. will be the final session for this third canto. Akkor a harmadik éneknek az utolsó fejezet csoportját fogjuk átbeszélni. And there we'll be going over Kapila Dev's amazing deep teachings on Sankhya Yoga. És ott pedig Kapila Devnak a fantasztikus tanításait fogjuk átbeszélni a Sankhya jogával kapcsolatban. Sankhya jogával kapcsolatban. I want to thank you all for your attention. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. We have finished on time. Még időbe befejeztük. Okay, one question. Egy kérdés. Yeah, Amra, you had it earlier. Yeah. Azt szeretném megkérdezni, hogy Ānanda Caitanya tanútól, hogy esetleg vissza tudnánk menni arra a diára, ahol voltak az óceán kiemelése. One more? Could we go back to the slide when... This one. Hogy ott kétszer van az, hogy mit tett, és ott kétszer van ugye az, hogy leemelte a földet, az óceánból ugye a 2 varázsdév. So both Varadevs picked up the earth from the ocean. Again. Hogy erről tudnál valamit mondani, hogy miért kétszer emelte ki? So why was it necessary to be lifted twice? So these pastimes are cyclical. Ezek a keftelések ismétlődnek, ciklikusak. And they happen again and again. Just some details are different. Újra megtörténnek, újra és újra, csak néha a részletek mások. So it's boring if it's exactly the same every time. Unalmas akkor, hogyha mindig pont ugyanolyan. So, there's always some differences. It's like every film. We don't watch films, but when you used to watch films, Ugye, every film is the same. ugye ott van mondjuk, amikor valaki még filmeket néz, akkor tudja, hogy minden film ugyanolyan. In essence. A lényegét tekintve. But there's a different actor or different actress and a different scenario, slightly different circumstances, and that's what makes it watchable. De akkor más benne a főhősnő, más egy kicsit a cselekmény, és akkor ez olyan nézhetővé teszi. Yeah, so variety is a spice of life. A változatosság az életnek a fűszere. Does that work in Hungarian? Kind of. So the Lord comes again and again. This time he's white. This time he's reddish blue. The slight differences in the way the pastime goes. In essence, it's the same.
Lényegét tekintve ugyanaz a két keftelés, de az egyikben akkor fehér színnel jelenik meg, a másikban kékes-vöröses színnel, és egy picit eltér a cselekmény, de alapvetően ugyanaz. And then also there are, when the Lord comes, he will always give mercy to certain devotees in certain ways. És persze, amikor az Úr eljön, akkor mindig adja a kegyét bizonyos baktáknak. His presence, his association, his darshan, he gives devotees mercy, but then there are new devotees who need that mercy. Szóval vannak akkor a bakták, és akkor a jelenlétével, akkor így adja a kegyét, és mindig vannak új bakták, akiknek kell ez a kegy. Some devotees, their worshipable Lord is Varahadev. Vannak olyan bakták, akiknek az imádandó úra az Varahadev. And therefore they'll go to Varahaloka. És akkor ők mennek majd Varahalókára. One of the Vaikuntha planets is Varahaloka. Az egyik Vaikuntha bolygó az Varahalóka. So to give those devotees his association, the Lord will also appear again and again. Hogy azoknak a baktáknak adja a társulását, akkor az Úr újra és újra megjelenik. It's good. Ez jó így? Again. Mitől süllyedne a Föld, mert egyszerűen lesüllyed a Föld, akkor Hiranyakasipu és Hiranyáksának a gonoszságai miatt, a bűnös cselekedetei miatt. Mitől süllyedne még egyszer, Brahmának ugyanabban a napjában, mitől süllyedne még egyszer a Föld. So the earth sank to the bottom of the ocean due to Hiranyaksha and Hiranyakashipu's sinful activities, but the other time why it sank down to the ocean. Same. Ugyanígy. Ugyanaz volt az oka. But it was not Hiranyakashipu and Hiranyaksha, it was different demons, you mean? Why different? Why should it be different? Because once he killed the other in the other pastime. It's a cyclical nature? Yeah, it's cyclical. So how many times did Unlimited. Constantly happening. Have to be born as Also cyclical. Jaya és Vijaynak a eljövetele itt az anyagi világban, az is ciklikus. Also cyclical. Az is ciklikus, az is újra és újra megtörténik. Yeah. Also cyclical. Why not? Miért ne? Miért ne lehetne? Yeah, okay, that's a question. This igen, happens twice in a day of Brahma. Hogy Brahmának egy napján belül miért történik kétszer? Yeah, so but then it could be that this is day 1 of Brahma, Swayambhuva Manu, and then it could be that this is day 2 of Brahma, Chakshusha Manu. De az is lehet akár, hogy Swayambhuva Manu az ugye Brahma első napjában jelenik meg, és a Chakshusha Manu meg Brahmának egy másik napjában jelenik meg. So it doesn't say which day of Brahma. Ugye nem mondja azt, hogy Brahmának melyik napján jelenik meg. Another commentator says that actually, and I'm not saying that this is exactly right, this is what Prabhupada says in the purport, that one commentator explains that it's the same Varahadev who stays in the ocean. És van egy másik Bhāgavatam magyarázó, aki ezt mondja, és nem mondom, hogy ez az abszolút, de hogy ő azt mondja, hogy ez a Varahadev, ez ott marad az óceán alján. And so from Swayambhuva Manu's reign to Chakshusha Manu's reign, it's the same Varahadev who remains there. És mondja, hogy Swayambhuva Manu korszakából, amíg átjutunk Chakshusha Manu korszakából, az ugyanaz a Varahadev. And maybe on one occasion it is right, that is how it is. És lehet, hogy van olyan megjelenés, amikor ez valóban így történik. And on another occasion, Varahadev leaves and then comes back as a Nila Rakta. És egy másik alkalommal meg lehet, hogy akkor úgy van, hogy Varahadev elmegy, és akkor Nila Raktaként visszajön kékes-vöröses színben. Így vagy úgy. Who knows? Jól értem, akkor mégis az a válasz, hogy ez nem biztos, hogy Brahmán. Valószínűleg ez nem Brahmának egy napján belül történik. Nem biztos, igen. Hanem ez valószínűleg Brahmának 2 másik napja, és máskor jön el Varahadevként egyszer ekkor, egyszer akkor, mert ugye ő azt csinál, amit akar, úgymond. Possible. Hogyha jól értem, ez a válasz? Elképzelhető. But we're not sure.
De ezt nem tudhatjuk biztosra. It's not that detail is not explained. Ez a részlet, ez nincs az orrunkra kötve. So when Shastra doesn't give a particular detail, amikor a sásztra nem ad egy konkrét részletet meg, and the acharyas don't go into it, és az ácsáryák sem beszélnek róla részletesen, then we conclude that okay, this is not the most important thing for me to know. Akkor abból azt a következtethetést vonjuk le, hogy ez számunkra most nem a legfontosabb dolog, ami a legjelentőségteljesebb. But then what do I need to really learn from this De passage? akkor mit kell ebből a keftelésből igazából megtanulnom? One thing is actually, but contemplating these truths is also very powerful. De csak így gondolkozni ezeken az igazságokon, annak is hatalmas ereje van. Yeah. So if we weren't here, then where would we be and what would we be doing? Hogyha nem itt lennénk, akkor mit csinálnánk és hol lennénk? Kaviraj Goswami says, Siddhanta bolye chit na koreolas, iha haite Krishna lagi sudridamanas. Never be lazy in considering transcendental truths. Mondja, hogy sose legyél lusta gondolkozni a transzcendentális igazságokon. Spend your time in contemplating Shastra like this. It's wonderful. Töltsd az időt azzal, hogy a szentírásokon gondolkozol, ez fantasztikus. And over time, the conclusions that will be revealed will be deeper and deeper. És idővel azok a konklúziók, amik feltárulnak előtted, azok egyre mélyebbek és mélyebbek lesznek. And in this way, the mind becomes stronger. És ilyen módon az elme megerősödik, and more fixed on Krishna. És egyre inkább rögzül Krishnán. Otherwise, the nature of the mind is to tend towards our material attachments. Máskülönben az elmének az a természete, hogy más anyagi ragaszkodásainkra irányuljon. Yeah, so thank you for the question. Köszönöm a kérdést. And thank you for your attention. Köszönöm a figyelmeteket. I think we should stop. We can talk more. Anyone wants to Majd még ask anything beszélhetünk, hogyha valaki akar, akkor jöjjön nyugodtan. Then I'm here, and also on the group, devotees can ask as well. A csoportba is tehettek föl kérdéseket, a WhatsApp csoportban. Thank you so much. Köszönjük szépen. Shri Radha Shyam Sundar ki, Jai. Shri Dhanita Vijay Guranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Transcendental Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Nitai Gaur Premanandi, Ānanda Caitanya Prabhu ki. Gaura Bhakta Brinda ki, Jai.